Forrás Café Rékával és Imrével a Vidám ébredéshez. Ma is 3 perccel múlt 6 óra. Nagyjából így szoktunk beköszönni. Ez péntekre is igaz. Jó reggelt mindenkinek. Itt van Imi. Szia. És itt van Réka. Csom hello. Sziasztok. Csom hello. Csom hello. ez egy új szlang, vagy ez a te kreálmányod? Hát ez a standard. Tudod, van az a korszak a fiúknál, meg a lányoknál, amikor már kijárják az általános iskolát, bekerülnek középsuliba, és nem tudják eldönteni, hogy hogyan köszönjenek az utcán. És akkor jönnek veled szembe, és Csomó. Igen, ezt még nem hallottam. Nem hallottad? Nem, de ezt a jelenséget lehet, én neked is. Nem köszönnek az utcán. Hát nem szoktam az utcán sétálni. Ja, lehet, hogy ez az oka. De különben ez a jelenség, ez engem is érintett, amikor nem tudom, hogy hogyan köszönjek, hogy tegezzem, vagy ne tegezzem, de ha nem tegezem, akkor felnőttként a csókolom az elég ciki, de a jó napot meg olyan hideg, tehát hogy a francba köszönjek, tehát ez nekem is szokott gondot okozni. Na hát látod, itt van például még egy olyan dolog, amivel tök jó lenne foglalkozni így az iskolában, hogy hogyan köszönjünk, vagy mik azok az alapvető keretek, amikkel egyrészt még nem rúgod el a pöttyös labdát, másrészt meg már nem rúgod el a pöttyös labdát, hogy nem köszönsz, vagy nem reagálsz arra, hogyha esetleg rád köszönnek. Szóval van egy csomó olyan dolog, ami tök hasznos lenne. Erről beszélgettünk egyébként a napokban, hogy pénzügyi tudatosságról is tök jó lenne beszélni, a kresszről is tök jó lenne beszélni, és hát szerencsére erről ma talán tudunk is egy kicsit egyeztetni, hiszen ma a közlekedés napja van például. Nem, holnap lesz az, holnap nálunk, nem leszünk itt, úgyhogy nálunk. Lesz közlekedés napja, igen. Igen, hát az illemtant akkor hozzuk vissza? Nem, erről beszélek feltétlenül, nem feltétlenül. De hasznos lenne. Alapvetően hasznos lenne, igen, hogyha mindannyian tisztában lennénk azokkal a keretrendszerekkel, amikkel mondjuk normalizálni lehetne az emberek közti viszonyt. Ami az utóbbi időben azt látom, hogy egyre inkább messzire lesz elrúgva. Mert hogy nincs meg a tiszteletadás, úgy érted? Vagy hogy fejtsd már ki ezt nekünk, léci? Én úgy látom egyrészt igen, hogy alapvetően nincs meg a tiszteletadás, másrészt pedig annyira nagy szakadékok alakultak ki itt az utóbbi években az emberek között, én úgy látom, hogy az alapvető kommunikációs keretek sincsenek meg. Hát mert változik, nagyon változik, de ez mindig is változott, csak valószínű, hogy ez a mostani tűnik fel nekünk nagyon, tehát hogy ez a slang, ez nagyon bent van szerintem. Azzal nekem nincs bajom. De az mindig is volt, tehát hogy mindig is voltak ilyen nyelvújítók így a fiatalok körében. Oké, értelek, a slanggel nekem semmi problémám nincsen, nekem azzal van problémám, hogy az emberek azt nézik, hogy hogyan tudnak keresztbe tenni a másiknak adott esetben sokszor a mindennapokban, vagy hogy egyáltalán nem kommunikálnak egymással. Na de az egymásnak keresztbe tevés, az mondjuk az illemtanóra nem fogja megoldani ezt a problémát. Erről beszélek, hogy igen, nem biztos, hogy az illemtanóra, ezen sokat fog segíteni. Az biztos, hogy dolgoznunk kell magunkon ahhoz, hogy ez jól működjön a mindennapokban. Hó, jól megalapoztam ezt a napot ezzel meg, a témával. Ezt meg, és annyi minden nap van ma, mármint, hogy ilyen világnap, vagy csak egyéb ilyen nap, hogy felsorolni is nehéz. Ugye ma van a madarak és fák napja. Ez, hogy írják? Ezt most nem értettem. Ja, csak vicceltem, madarak és fák napja. Ja, a fákat hogy igen. Írják? Igen, ez nekem is eszembe jutott tegnap, amikor készültem. Ez a fa, a föld napjának a testvér ünnepe igazából. És ma van, na figyelj, igen, a szívférgesség napja. Azt is megünnepeljük. Még azt is, ezt csak tartjuk. Baromfi világnap is van. Igen, az anyámnak van, baromfia. Most egy udvarjelet meg előttem, de aztán rájöttem, hogy kire gondolsz. Jó. Mozogj az egészségedért világnap, úgyhogy kérdezem, hogy ma mit teszel az egészségedért. Hát, rohanok egész nap, hogy utolérjem magam. Na de autóval rohalsz. Hát, egy darabig, aztán utána meg leteszem az autót, és intézem a további dolgomat, ami még szembe jön velem. Na, és ma van még a mentők napja is. Úgyhogy rengeteg nap közül lehet választani, és akkor mi még foglalkozunk ráadásul a holnapi nappal, igen, ami pedig a közlekedési kultúra napja Magyarországon. Igen. Na hát, erről lehet ugye beszélni. Az biztos. Közlekedés az van, a kultúra már nem biztos. Adott esetben van. Jó, mondjuk, a jelenlegi példa az pont azt mutatja, hogy nálam sem nagyon van közlekedési kultúra. Tegnap kaptam éppen egy nagyon szimpatikus levelet, e-mailben ORFK
címmel, úgyhogy sikerült egy kicsit túllépnem a megengedett sebességet. Úgyhogy innen is elnézést kérek a rendőrségtől, hogy hát megszegtem a szabályokat, és hát innen is üdvözöljük az összes mentőst, aki a mai napon szolgálatban van. Kedves mentősök, számoljatok azzal, hogy az összes zene, ami ma a Forrás Rádión szól, az nektek is szól, legyen kevés munkátok, és hogyha van, az is végződjön jól. Ú, de kedves vagy. Ma reggel nagyon kedves vagy. Valami megszállt. Engedre magát tú. Majd személyesen is köszönetet mondhatsz, vagy bocsánatot kérhetsz. Nem. Mert a rendőrségnek. Mert hogy jön majd tőlük egy vendég, akivel ugye erről a közlekedési kultúra napjáról fogunk majd beszélgetni. Meg hát egy dal is született ennek apropóján, mert hogy a 10. évfordulója van ennek a kampánynak. Különben, tehát már 10 éve van közlekedési kultúra napja Magyarországon. Hogy 10 éve nagyon a békafeneke alatt van a közlekedési kultúránk. Nem, annál régebb volt. Igen, mert azt szokták mondani, ugye, hogy annak van napja, aminek kell, hogy legyen napja, tehát hogy amivel kell, hogy foglalkozzunk, mert ha nem kéne vele foglalkozni, akkor nem lenne napja. Mint például múlt hétvégén a mesztelenül kertészkedésé. Annak kell, abban igazán is kell, annak kell, hogy legyen. Igen. Ráadásul még az idő is jó volt, és ha már az időnél tartunk, akkor hasonlóképpen fog alakulni elvileg ez a hétvége is. Az király. Ugye? Lehet füvet nyírni, itt a május. Nem, állítólag május pont a fűnyírás mentes hónap. Fűnyírás mentes Igen. hónap. Láttál te már kertet, ami nincs lenyírva egy hónapig? Láttam, az enyém néha úgy szabad kérdezni. Most például most vágta le a párom, hát már ráfért. Akkor igazából méleg előtt csináltatok, nem? Igen, de hát ez most divat, tudod. Hát ez az. Kedvezni. Ma van a madarak és fák napja, úgyhogy ma ne nyírjatok füvet. Igen. Meg ne vágjatok tyúkot. Igen. Viszont nekem tök tetszik, amikor már így jön elő a gaz, és az virágos, tudod, mert a pipacs is gaz, tehát, hogy így azok ilyen szép dolgok. Vannak ilyen fűmagkerep... Szóval, vannak. Hogy vannak ilyen fűmagkeverékek, amik tele vannak ilyen mindenféle mezei virágokkal, úgyhogy az nagyon jól tud kinézni. Igen, ilyen fehér kis, apró kis virágokkal van teli. Uh-huh. Nekünk ilyen mezős lesz teljesen a kert, úgyhogy nekem az nagyon bejön, és a párom szépen meg is szokta hagyni, úgyhogy nagyon illedelmes. Már be van itt tanítva általam. De azt hittem, hogy épp ültettetek egy akácerdőt a kert végébe, és viszik kifelé éppen a Nem, a azt koptár. Nem, de mindenfélét azért próbálunk behozni a kertbe, és pont vettünk egy ilyen mély legelő keveréket, virágkeverék, tehát pont így ez is volt a neve. Aha. Na az egy, ami nem bújt ki a földből, hogy azt úgy elvetettük, hogy aztán az ott marad. Nem kell egyébként másfél méteres gödröt ásni, amiben beleszólod a magot, mert azon nem fog keresztül jönni. Akkor ez volt ez a hiba. Jani, hallod? Szóljatok, adok olyan jó tanácsokat, hogy a faladja a másikat. Minden nap tanulunk valamit. Ma például németet tanulhatnánk, illetve hát abból bizonyítanánk, hogy mennyire okosak vagyunk, mert ugye ma a németes érettségizők érettségiznek. Das ist gut. Igen, ez is Wunderbaum. Ez is egy fontos nap, és hát képzeljétek el, kedves hallgatók, Imi, hogy hát nekem is nagy napom lesz, illetve hát rokonilag lesz nagy napom. Mert ugye... Dobbergést? Igen. Lehet, hogy egy kis baba érkezik ma a családba. Na tessék, madarak és fák napja, jön a gólya. Srácta, jön a gólya, igen. Mondjuk ennek volt előzménye is, azt hozzáteszem. Szerencsés előzménye volt ennek. Igen, de lehet, hogy ma ér célba az a gólya, úgyhogy nagyon izgi ez a nap számomra. Na, május 10, ez egy jó nap. Szupi. Szép dátum, nem? Igen. 2024. május 10. Ez egy szép dátum. Egy újabb májusival bővül a világ. Így üdvözlünk van. Köreinkben. Viszont ő nem ikrek hát még. Ma születik. Ugye? Ja, még bika. Még bika. Még javában bika. Na, akkor bika. Látjátok, mennyire tudom a horoszkópot? Na, azzal is jövünk. Majd, de csak a következő órában. Most viszont, amivel jövünk vissza, az a kalendárium lesz már is, nem sokára. És hát maradunk végig, egészen 10-ig Curtis és Charlie is erről énekelnek. Nagyon már is. Jó átkötés. Forráskafé.
Jó kedvre hangol. 8 perccel vagyunk fél hét előtt. 6 óra 22, más néven, hogyha valakinek ez így egyszerű. Matek érettségi megvolt már. Az megvolt már, igen. Igen, igen. Ma ugye német érettségi van, úgyhogy hajrá, srácok, akik ma írtok. Hát 6.22 van, hát lassan most már azért kell készülni erre az érettségire is, gondolom én, hogy szép ruhában odaérkezzetek. Na, úgyhogy hajrá nektek, és egyébként pedig május 10 van ma, Ármin, illetve Pálma névnap. Az Ármin férfi név valójában az Arminius névből fog eredni, nagyon úgy tűnik, jelentése pedig hadi férfi. Női párja az Ármina, lehet azonban ez görög eredetű is, akkor jelentés a örmény. A pálma női név újabb keletű névadás a pálma növény nevéből, mi meglepő fordulat. És olasz megfelelője vallási ihletésű név, azok a gyerekek kapták, akik virágvasárnap születtek, mert hogy olaszul ugye az a neve, hogy hordozza a pálma nevet. Na hát akkor ezt tudjuk már a nevekről, és... Ma van a madarak és fák napja. Így van, a madarak és fák napja a Föld napjának a testvérünnepe, amelynek célja, hogy különböző megemlékezésekkel, rendezvényekkel, társadalmi és különösen az ifjúságvédelmi természetvédelem iránt elfogadottak ezt kialakítsa a gyermekekben, illetve az ifjúságban. Időpontja a hatályos természetvédelmi törvény szerint minden év május 10-e, úgyhogy ma van a madarak és fák napja. Védjük a fákat és védjük a madarakat, úgyhogy együnk hódot. A szívférgesség napja is van ma Magyarországon. Ez ugye elsősorban a kutyákat érinti, de a gazdik is megfertőződhetnek. Évek óta hallani ugyanis, hogy hazánkban is megjelent már a kutyákat halálos veszéllyel fenyegető megbetegedés, a szívférgesség, és hát ezért is tették ide ezt a napot, hogy felhívják erre a figyelmet, na meg a betegség megelőzésére. Úgyhogy ebből az alkalomból... Egész héten ilyen ingyenes szűréseket szoktak biztosítani országszerte. És ezen kívül ma van a Baromfi világnap is. A Baromfi termékek tanácsa kezdeményezésére tartjuk ezt a jeles napot. A rendezvény célja, hogy felhívjuk a figyelmet a jó minőségű baromfik húsának és tojásának fogyasztására, egészségügyi hatásukra, a világ élelmiszer ellátási problémáinak megoldására. Láttál már amerikai tojást? Nem. Hogy ez hogy néz ki? Nem. Fehér. Az összes fehér. Aha. Igen, hát az mitől lehet? Olyan típusú a, vagy fajtájú a tyúk, nem? Hát, egy ilyen fehér tojás, vagy a táplálkozástól függ? Ezt én megkérdezném azért valami ehhez jobban hozzáértőtől, hogy miért fehér az összes tojás azok közül. Nekem más elméleteim vannak, de nem akarok itt konteókat gyártani. Jó, hát és ma van a napom, az egyik napom, mert hogy mozogj az egészségedért világnak. A WHO 2002-ben rendelkezett erről, hogy létrehozzák ezt a mai napot. Az esemény célja, hogy rávilágítson a sport, a mozgás fontosságára, egészségünk és jó közérzetünk érdekében, illetve hogy népszerűsítse a különböző sportágakat a lakosság körében. Egyébként ez nagyon fontos, pont erről is beszélgettünk nem is olyan régen, hogy itthon mennyire alul van reprezentálva a sport, hogy mennyire kevesen mozognak, illetve hogy mennyire elhízott a társadalom. Úgyhogy igen, fontos a mozgás, mondom ezt én innen az asztalnak erről az oldaláról, aki gyakorlatilag már hónapok óta azon küzd, hogy egyáltalán meg tudjon mozdulni. Szóval igen, mozogjatok, tesi, az nagyon fontos. És ma van a mentők napja, 91 óta tartjuk ezt Magyarországon. Így van, ma van a mentők napja. 1887. május 10-én alakult meg Budapesten az Önkéntes Mentő Egyesület, Kressz Géza fővárosi kerületorvos kezdeményezésére. A mentés ugye 1948-ig a társadalmi egyesületek kezében maradt, akkor jött létre az Országos Mentőszolgálat, és ezáltal a mentés állami feladattá vált. Napjainkban az Országos Mentőszolgálat irányítja a különböző mentőszervezetek működését, szakembereket képez, valamint országszerte oktatja az oxiológiát, azaz a mentéstant. Május 10-ét a szolgálat születésnapjává nyilvánították, ekkor ünnepeljük a mentők napját Magyarországon.
Ezen a napon kitüntetéseket, pénzjutalmakat adnak át az életmentésben élenjáró orvosoknak, mentősöknek, egészségügyi dolgozóknak, úgyhogy köszönjük szépen a munkájukat, ezt mindet fejből mondtam el természetesen, és azért ne felejtkezzünk meg a többi kék lámpa mellett dolgozóról sem. Ugye rendőrök napja is most volt régen, illetve egy héttel ezelőtt szombaton volt a tűzoltók napja. Ez számomra különösen fontos, mert a sógorom is, illetve a húgom is vonulós tűzoltók, úgyhogy... Wow. Hát akkor te hogy nem lettél valami egyenruhás? Hát ez egy hosszú történet, erre egy egész délelőttöt el lehet majd. Jó. 1503-ban ezen a napon Kolumbusz Kristóf a Kajmán-szigetekre érkezett, és elnevezte azt Las Tortugasnak, mert hogy ott talált nagyszámú tengeri teknőst. 1896-ban pedig hát ez is egy nagy nap volt, mert hogy a budapesti Royal szállóban megrendezték az első filmvetítést. Wow! Szeretsz mozizni? Nagyon. Moziba járni? Igen, szeretek moziba járni. Jó lenne, ha lenne rá több időm, hogy moziba menjek, meg jó lenne, hogyha lenne kicsivel több olyan film, amiről nem úgy jövök ki, hogy hát erre megint kilapátoltunk egy vagon pénzt, aztán nem kellett volna. Hát igen, ez ilyen. És szülöttek is vannak egyébként a mai napon, például 1899-ben ezen a napon született Fred Astaire, énekes, táncos, színész, aki 1987-ben hunyt el, többszörös Emmy és Golden Globe díjas amerikai filmsztárként, táncosként értékelik őt. Énekes és színész is volt, 76 éves karrierje alatt 31 musicalben szerepelt, sokszor dolgozott együtt Ginger Rogers-szel, akivel 10 filmben szerepeltek együtt, például George Blanchett és Nureyev tette őt a 20. század legnagyobb táncosává, ezért a minden idők legnagyobb férfi sztárja címet Greatest Male Star All of Time kapta, úgyhogy Fred Astaire ezen a napon született. Micsoda figura volt ő is. Igen, igen. 1929-ben pedig Kányádi Sándor, magyar író, költő, műfordító, a Nemzetművésze címmel kitüntetett Kossuth díjas erdélyi magyar költő is. Született a Digitális Irodalmi Akadémia alapító tagja, a Magyar Művészeti Akadémia rendes tagja. Írói elneve is volt, ez pedig a Kónya Gábor név. A kortárs magyar költészet egyik legnagyobb alakjának számított, a magyar irodalom közösségi elvű hagyományának folytatója volt, és az anyanyelv megtartó ereje, az erdélyi kisebbségi sors, mint alaptémák határozták meg a költészetét, mely a közösségi létproblémákat egyetemes érvényességgel szólaltatja meg. Gyönyörű esszé, ötös. Köszönöm. Mehetünk is tovább. Ma 75 éves, 1949-ben született tehát Kornis Mihály, eredeti neve Kertész Mihály, József Attila díjas magyar író, drámaíró, rendező és tanár, a Széchenyi Irodalmi és Művészeti Akadémia irodalmi osztályának tagja 2013 óta. És ma lenne 67 éves Lang Györgyi, magyar színésznő, énekesnő, a Padüdő tagja, ugye tavaly hunyt el, úgyhogy ez biztos most egy nagyon szomorú megemlékezés lesz. Én nem vagyok benne biztos, hogy Lang Györgyire szomorúan emlékezünk meg, ő az élete utolsó pillanatáig vidám volt, úgyhogy ő egy igazán jó karaktere volt szerintem a 20. századnak és a 21. század elejének. Ez így van, csak hát 67 évesre, hát 67 azt éves. Gondolom, hogy még igen. Fiatal volt ahhoz. Igen. No, és 64. évébe lépett Bono. Így van, Paul David Hewson, írókének egy zeneszerző, szövegíró, a U2 zenekar frontembere, beceneve Bono Vox, amit általában csak Bonónak rövidítenek, beceneve a Bona Voxból származik, ami egy hallókészülék márka, és az azt árusító bolthálózat neve, és latinul jó hangot jelent. A Bono Vox kifejezése szó szerinti jelentése a hang a jó embernek, ahol a Vox az alany és Bono, igen, a részhatározó, szóval ez Bono. 2002-ben felkerült a BBC 100 legnagyobb brit listájára, amely nyilvános szavazás alapján jött létre. 2005-ben ő volt a 166 Nobel békedíjra jelölt személy egyike, a harmadik világért vezetett munkáért, és a Világbank elnökségi posztjának is jelölték, amit azonban más kapott meg, és 2007. március 30-án Dublinban vehette át a lovagi érdemrend kitüntetést David Radway brit nagykövettől, úgyhogy ez Bono, akinek nagyon-nagyon fontos a világban zajló békéért való küzdelem, úgyhogy Bono, Bono,
Bono. És a Sir cím viselésére nem jogosítja fel ez a cím, amit ugye 1949 óta... Annyira nem szörös. Nem tagja a brit nemzetközösségnek az Írország, és ezért nem használhatja a Sir címet. Már 59 éves lett, 59 éves lett Linda Evangelista, kanadai modell, aki ugye hát több híres és gyönyörű hölgyel együtt azon kevés szupermodellek közé sorolják, aki megváltoztatta az 1980-as évek végén és a 90-es évek elején a divatot. Ugye ilyen volt Claudia Schiffer, Cindy Crawford vagy Naomi Campbell is. És 53 éves lett Kis Tibi, magyar zenész és képzőművész is, dalszövegíró, a Quimby alternatív rock együttes gitáros frontembere, előadó művész, zenei ízlésére a sokoldalúsága jellemző, a komoly zenétől kezdve egészen a könnyű zenéig át ihletett, merített az elődökből. Képzőművészként a Budai Gyermekkórházban a művészetterápiás csoport tagjait segíti művészi fejlődésükben. És nem csak képzőművészként és zenészként dolgozik, hanem hangos könyveken is szerepel előadóként, tanárként pedig 2007-ben mutatkozott be, és még a Budapest Bár koncertjein is részt vesz, illetve azok lemezein. Tök jó orgánuma van egyébként Kis Tibinek, és krisztusi korba lépett, azaz ma 33 éves Ray Dalton, amerikai énekes dalszerző, pályafutását gospel és R&B énekesként kezdte. Dalton kiemelkedő előadóként vált ismerté McLemore és Ryan Lewis 2011-es Can Hold Us című dalában, amely 2012 és 2013 között vált népszerűvé, és végül több országban is a slágerlisták élére került. És hát ma ünnepli születésnapját Babos Tímea is, aki 31 éves. Babos Tímea magyar teniszező, párosban világelső magyar hivatásos teniszező, párosban háromszoros világbajnok, négyszeres Grand Slam torna győztes és háromszoros junior Grand Slam torna győztes és ifjúsági olimpiai bronzérmes, kétszeres olimpikon. És hát akkor, ha már ünnepelünk, akkor ünnepeljünk ezzel a dallal. Jön a 2010-es Can't Hold Us című dal, amiben ugye Ray Dalton is szerepel. Kezd vidáman a napot! Ez a Café, a Forrás Rádió ébresztő műsora. Jó, hogyha ettől a végétől eltekintünk, akkor ez a dal tökre jackós. Teljesen. Ugye? Teljesen. De ez a vége most megzavart, mert ez azért nem hát volt annyira jackos. Basszus gitáros plömpögés, szerintem ez is beleférhet egy jackos, jackos karakterbe, abszolút. Jó, na hát nem jackót hallottuk, de minden esetre megegyeztettünk itt a Szimivel abban, hogy ez egy jackos szám volt. Na, és jött Csabitól egy reakció. Hello, Csabi. Hello, hello. Arra vonatkozóan, hogy szerinte is kellene a köszönéssel foglalkozni, és hogy teljesen igazad van, Imi. Köszi. Ez egy ilyen válveregetés volt. Jó, jó. És a vállamat is. Mert hogy a köszönés úgy tapasztalja ő is, hogy hát nagyon örül már annak, hogyha egy vásárló, aki be vagy kimegy az üzletbe, ahol ő dolgozik, akkor köszön. Jaj, hát a vásárló, igen, az megint egy külön típus szerintem. Mindannyian vásárlók vagyunk. Igen, mindannyian vásárlók vagyunk, ez igaz, csak mondjuk egy vendéglátós, meg egy boltos szempontjából, vagy egy benzinkutas szempontjából, azért ez egy egészen más kategória, amikor bemennek hozzá, és azt mondja, hogy lesz. Lesz egy gombóc fagyi, vagy lesz egy hot dog, vagy lesz egy doboz, nem tudom én micsoda, na, és akkor így látom, hogy így a vérerek így elkezdenek lüktetni a homlokukon, és igen, ez nekem is így kinyitja a zsebemben a bicskát, hogy mi az, hogy lesz? Kérek. Majd akkor lesz, hogyha azt megkaptad. Meg, ami lesz, az hónap délelőtt lesz esetleg, meg hétvégén lesz, meg tehát, hogy lesz egy csomó minden valóban, de itt, hogyha kéred, vagy ha megkapod, akkor lesz. Uh-huh. Igen, abszolút én is egyetértek veled, meg hát ez a köszönés is tényleg eltűnik, tehát még ilyen biccentés sem mindig van, tehát hogy csak megyünk, jövünk, és csak akkor szólalunk meg, és akkor is ilyen trémódon, amikor muszáj. Igen, erről beszélek, hogy elszoktunk azoktól a kommunikációs formáktól, amiket korábban megtanultunk, és mondom, ezt én tök erősen látom a Covid óta, hogy ez így még súlyosabb, hát több boomernek fog gondolni mindenki, egyébként nem vagyok az, csak hogy ezek a dolgok így szemet szúrnak, hogy
nem kommunikálunk egymással, nem vagyunk egymásra tekintetten, nem tudunk köszönni, ja, nem tudunk telefonálni. Tehát amikor valaki fölhív is, úgy szól bele a telefonba, ismeretlen telefonszám, hogy na hello, szevasz, ki vagy? És akkor rá kell kérdeznem, és én érzem magam kellemetlenül, hogy visszakérdezek, hogy hello, ki vagy amúgy? És akkor utána indul el a beszélgetés. Hát, úgyhogy ezek ilyen nehéz dolgok. Meg a férfi-női viszonyok például, hogyha adott esetben találkozol egy nővel, akkor ki köszön kinek először, mikor tegezhetsz valakit, szóval, hogy ezek ilyen régi alapvetések, amiket tök érdemes lenne szerintem megtartani, és néhány feszült helyzetet ez fel tudna oldani. Jó, most egy kampányszöveget hallottak az illemtanóra visszahozásáról, mitől, de abszolút igaz, igen. Azért kíváncsi lennék, hogy azok a pszichológusok, akik esetleg hallgatnak minket, azok ilyenkor kinyitják-e a kis füzetet, és így nagy piros betűben beírják a nevem, Iminek muszáj Jackit küldeni pszichiáterrel. Hát ez még nincs ott szerintem, hogy így elvinnének ezek miatt, mert hogy tök jogos, amiket mondasz, és szerintem mindenki megfigyelheti, megérezheti is ezeket a dolgokat. Azt nem tudom, hogy ez így a Covid óta érezhető-e, mert ugye azt mondtad, hogy te úgy érzed, hogy azóta így felerősödött. Mondjuk akkor ugye nem nagyon lehetett a szánkat használni, hiszen el volt még rejtve is. Lehet, hogy ezért marad el a köszönés. Hát, nem tudom. Biztonsági, egészségügyi okok miatt. Ez igen. És akkor, hogyha 10 méteres biztonsági távolságot megtartjuk egymás között, akkor meg már úgyis tök mindegy, nem? Igen. De egyébként lehet, hogy ezzel az a baj, hogy én falusi gyerek vagyok, és nálunk száron még mindenki köszön mindenkinek. Ott is vannak érdekes dolgok időközönként, de azért igen. Azért. Na, de aki nem úgy viselkedik, az kinézik a faluból még mindig, nem? Hogyne. Hát igazából minden egyes kis településen az hagyomány, és szerintem ez egy tök jó dolog, hogy megvannak azok a régi szokások, és Tatabányán is egyébként megvannak azok a helyi szokások, amik több évszázadon keresztül kialakultak. És ha valaki oda megy, és azt egyből megpróbálja megváltoztatni, meg azt mondja, hogy na, majd ezt én tudom, akkor onnantól kezdve neki is falral fognak hozzáállni. Úgyhogy először szerintem mindenhol érdemes megtanulni a helyi szokásokat, hagyományokat, és aztán utána építő szándékkal bele lehet ebbe szépen lassacskán csordogálni. Jó, hát akkor a kampányszöveg mellett most a napi jó tanács is megvolt, mint... Na, köszönjük szépen. Teljesen igazad van, Imi. Úgyhogy hajrá, mindenki fogadja meg Imi jó tanácsait. És maradjatok velünk, most jönnek a hírek 10 perc múlva, 7 óra, utána pedig Andi, mármint előtte jön Andi a hírekkel, utána pedig mi fogunk visszatérni 7 óra után. Ráadásul ilyen horoszkópos. Csinálunk egy rovatot szerintem, Réka, a ma Min akad ki Imi című rovat lesz a címe. Jó, népszerű lesz, úgy érzem. De hosszan vagy röviden szereted? Kávézd velünk reggelente. Ez a Forrás Café. A Forrás Rádió ébresztő műsora. Bonjour mindenkinek, hiszen... Guten Morgen. Guten Morgen, és jó reggelt. Hiszen ma elfelejtettem mondani, hogy Franciaországból köszönhetünk be. Igen, köszönjük ezt Pistinek, én imádom Franciaországot, nem jártam minden egyes városban, most Lyonban ébredhettünk reggel 6-kor. Nagyon jó, lyoni hagyma. Ugye, leves, ugye? Ha van hagyma, ilyen, leves. Ez egy jó cucc. Rendes Pistitől. Én mindig arra számítok, hogy majd valami angol, vagy valami hasonló tájegységre rakja Pisti az élő térképünket, hiszen mindig úgy néz ki, mint egy ír foci drukker, nem? De hát a sapkájában, szakállával ül itt bent a pultban. Hát írni nem ír, hanem csak így berakja a térképre a kis... Igen, ő szurkol a Ferencvárosi Tornaklubnak, nem ami kicsit. Érthető. Hát igen. Együtt dobban a szív. Zöld-fehér. Sőt, de tényleg, amikor beszélgetsz vele így fociról, akkor úgy mondja, hogy a klubunk, meg hát, mi, meg egy tehát, rendes, hogy teljesen egy rendes szurkoló az mindig érzi. Így áll hozzá a dolgokhoz. Tényleg? Mondjuk elég bátran közlekedik gyalogosan Tatabányán, de hát... Na képzeld el, hogy vannak ezek a tükörfeliratok, lehet, hogy már találkoztál velük, hogyha mondjuk egy liftbe beszállsz, és akkor ott van általában tükör, és akkor arra ilyen jópofa ragacsokat lehet ragasztani, hogy mit tudom én, most kérjük a tisztelt lakók türelmét, mert hogy a harmadik emeleten mondjuk ugye zajlik egy felújítás, és akkor láttam már olyat is, akik kiraktak ilyen kis cukorka tartót,
És akkor arra és kérték akkor a lakókat, hogy kárpótlásért vegyenek egy csokit, vagy cukorkedőt. Ez az ilyen tök jó fej dolog. Na, ugyanilyen lift, tükör, a felirat. Tisztelt tulajdonosok, a társasház liftjeiben lévő tükrökben önmagukat látják. Megértésüket előre is köszönjük. Ez szerinted? Ez mókás. Valaki időkapunak használt azt a tükröt? Vagy szerette volna? Nem. Tehát ez hogy? Nem. Önmagukat látják. Gondolj, belenézel abba a tükörbe egy ilyen átmulatott éjszaka után, lecsúszva a smink, szana szétáll a fejed. Neked gyakran lecsúszik megijedni. A smink, nem? A smink az abszolút. Nekem csúszik csak le igazán. Igen. Tehát, hogy beállsz a tükörrel szembe, és visszanéz rád egy ilyen gnóm. Hát igen. Mondjuk minden reggelem így kezdődik, hogy visszanéz egy ilyen torzomborz lény. Én is elnézést tudnék kérni magamtól. Neked a hajad hogy szokott kinézni, amikor reggel belenézel a tükörbe? Hát. Mert ugye ilyen magasított hajadom, vagy hogy mondják ezt? Erre most van valami frizura elnevezés? Nem, gondolkodtam rajta, hogy növeztek most rajta egy kicsit, de... Aha, de hát az mindig ez rossz, ez az átmeneti időszak, igen. Igen. Ja. Akkor most ebben vagyunk. Ebben vagyunk. Próbálok trendi lenni, de nem megy. De mit szeretne, hogy még hosszabb legyen, és akkor hogy itt lelógannád? Most komolyan ebbe fogunk belemenni? Nem tudom. Hát érdekel, volt hát egy ilyen elképzelésem, azt, hát jó, hátat is tudok fordítani. Nem, hát ja, kitaláltam, aztán az embernek időnként vannak rossz ötletei. Nekem kicsivel gyakrabban, mint az átlagos, de... Én nem mondtam, hogy ez rossz ötlet, csak érdeklődöm, hogy mi a cél vele, mert most is elég hosszú ott fölül a hajad, tehát hogy most akkor még hosszabbat szeretnél, be szeretnéd fonni, vagy mi az elképzelés? Nem, hát gondoltam, hogy bezselézni, vagy valamit, és akkor így valami taknyot rákenni, igen, és akkor bele lehet. Jó, ez nagyon szexi, amikor így beletúrnak a hajúba. Igen. Igen. És az bukos is, aki alatt is marha jót tud tenni, hogyha úgy rendesen be van zselézve, és utána leveszem, és úgy nézek ki, mint Pumukli, akit végigvertek egy héten keresztül, és utána bezártak egy sötét szobába, ahol ő megőrült, és utána újra kiengedték. Hát de Pumuklinak eleve szana szétáll a haja, úgyhogy azon már nem számít semmi, igen, szerintem. Viszont a fiaimnak is szokott ilyen szana szétállva lenni a hajuk, amikor a sapit leveszem róluk, mondjuk most már egyre kevésbé van erre szükség. Sokkal is szandázokni, szegény gyerek. Képzeld el, sajnálhatjátok, igen, őket. Hát nagy szomorú dolguk van, meg rossz sorsuk. Ne, igen. Csak nem. Hát nem. Na képzeld el, mi van még a mai napon, mert annyi minden van, tehát ez a május 10, tényleg meg kell születni ennek az új jövevénynek, mert hát ma van az év legsikeresebb napja. Az év legsikeresebb napja. Az év legsikeresebb napja. Hát ez tök jó. Végül is bejutottunk dolgozni, süt a nap, úgyhogy mi kellhet még? Végül is ez már maga siker. A védikus asztrológia szerint van május 10-én az Akshaya Tritiya, ami a hindu vallás egyik legkedvezőbb napja. Na és mire jó ez nekünk? Figyelj! Ha szeretnénk vállalkozást indítani, befektetni, anyagi pénzügyi sikereket elérni, akkor ez a nap kedvez ezeknek leginkább. Erre érdemes erre a napra időzíteni ezeket. Nagyjából óránként egy új dologba kezdve. Tehát minden órában egy befektetést indítasz. Most már csak pénz. A következő megszólalásnál lehet, hogy nem leszek itt, mert elugrok, befektetek némi pénzt valamelyik lehet bankba. Lehet online is tenni ilyeneket, ja, szerintem. Igen. Lehet, mindenre online lehet, van megoldás. Lehet, hogy fölhív valami ismerősöm, akivel nem beszéltem már, vagy 12 éve is. De ezt hallja, gyorsan fölhív téged. Hello, szia, annyira régen beszéltünk. Figyelj, van egy nagyon-nagyon jó befektetési lehetőségem. Most jön Jackson Jones Amerikából először Magyarországra. Most kell jönnöd. Nagyon jó lesz, biztos, hogy meg tízszerezed a bevételeidet másfél hónapon belül. Ezeket meg ilyen világszabadalom, ezekkel is szoktak jönni, hogy, igen, most ez egy világszabadalom, és a legjobb, és nincs ennél jobb. Tehát ez most van itt a lehetőség. 11 és 15 óra közötti időszakra kellene a legfontosabb dolgokat hagynunk, és akkor lesz nekünk nagyon sikeres minden. Jó, úgyhogy akkor tessék átütemezni a napot ennek, jó, függvényében. Tehát 11 és 15 óra között körülbelül az ebéd időszakban, tehát a nap legfontosabb része, az megtörténik valóban. Ezzel raksz a szervezetedben némi tápanyagot, végül is az is egy jó befektetés. És sikeres lesz, mert nem leszel éhes.
is. Na, hát ennyit erről. Tehát igazoljátok be ti is, hogy ez lesz a legsikeresebb napja az évnek, és hát természetesen mivel is folytathatnánk, mint a hagyományos, rendes, jól megszokott, kedvelt, és mindenki számíthat rá horoszkópra. Tehát ez következik most. A reggel jókedvű, de milyen lesz a folytatás? Mi tudjuk, milyen lesz a mai napod. Café horoszkóp. Kedves Kos, ma kedvező és kedvezőtlen fényszöget is kap a hold. Délelőtt az időszorítását érezheted. Lehet, hogy picit sűrűbben alakul a délelőtt, mint tervezted. Délután viszont nagyon jó sugallataid támadhatnak. Ez a nap tartogat a reggeli és a délelőtti órákban néhány kihívást a bika jegyűek számára. A Szaturnusz helyzete mutatja, hogy bizony lehet néhány akadály, ami miatt végül kapkodnod kell, kedves bika. Este viszont szép pillanataid lesznek, harmóniában érzed magad majd a környezeteddel. Kedves ikrek, egy nagyon érdekes, sőt lebilincselő pletyka jut el hozzád, méghozzá annyira meggyőző módon, hogy még te is, aki általában nem szereted az ilyenfajta híresztelést, könnyen hajlasz arra, hogy hitelt adj neki. Azért légy óvatos! Elképzelhető, kedves rák, hogy most minden porcikát tiltakozik az ellen, hogy megtegyél valamit, vagy részt vegyél egy előre leszervezett programon. Érdemes lenne erőt venned magadon, mert amit elmulasztasz, az talán fontosabb annál, hogy ilyen könnyen kihajt. El kellene gondolkodnod azon a mai nap, hogy egy kicsit könnyíts a saját életeden. Nem létezik, hogy minden munkát, amit elvállaltál, vagy beterveztél, neked kellene megcsinálni. Egy kis átszervezéssel egészen másképpen alakulhatna a napod, és még saját magadra is jutna időt, kedves oroszlán. Ma, ha picit félreteszed a fenntartásaidat, kedves szűz, csatlakozhatsz egy csoporthoz, ahol több érdekes emberrel ismerkedhetsz meg, és olyan témákban szerezhetsz ismereteket, melyek mindig is nagyon érdekeltek. Igazán izgalmas beszélgetésekben lesz részed. Drága mérleg, ma több okból is okod lehet a vidámságra, eltölthetsz egy kis kellemes időt valakivel, aki fontos számodra, sőt, talán még egy közös felfedezést is tehettek együtt. Az is előfordulhat, hogy találkozol valakivel, akit már egy jó ideje nem láttál, de annak is van esélye, hogy valamilyen különleges inspirációban lesz részed. Egy jó hír a Skorpió jegyűek számára. Ma valamilyen formában pénz állhat a házhoz, amely talán egy visszafizetett kölcsön, vagy valamilyen szerencse okán történhet meg. Az is előfordulhat, hogy egy váratlan lehetőség toppan be az ajtón, amelynek nagyon nehéz lenne ellenállni. Lehet ez hirtelen jövő szerelem is? Kedves nyilas, érhetnek ma meglepetések. Valaki a környezetedben alaposan meglephet azzal, hogy új oldaláról mutatkozik meg. Talán az illető nagyon közel áll hozzád, és valamilyen kreatív meglepetéssel készül, de az is az esetőségek között van, hogy valakinek a viselkedése változik most meg egy csapásra. Kedves Bak, ma felkeltheti az érdeklődésedet valaki, aki talán egy távoli helyről érkezett, de az is lehet, hogy egy tőled nagyon eltérő álláspontot képvisel, vagy az életvitele számodra igazi különlegesség. Légy nyitott vele kapcsolatban, és igyekezz megtudni róla, amit lehet, mert ebből magadnak is hasznos dolgokat meríthetsz. Kedves vízöntő, egy kapcsolatodban ma változás állhat be. Ez lehet pozitív vagy negatív elmozdulás is. Lehet, hogy valaki még közelebb kerül hozzád, de az is lehet, hogy egy lépést te teszel meg hátra, mert a másik úgy viselkedik, hogy nem marad más lehetőség. Kedves halak, ma valaki olyannal hozhat össze a sors, akit érdekesnek és izgalmasnak találsz. Lehet, hogy egyszerűen csak valamely témában nagyon is egyezik a véleményetek vagy az álláspontotok, és az is, hogy ez egy romantikus kapcsolat lesz. Brit tudósok megállapították, hogy vannak, akik nem hallgatják a Forrás Cafét. A jelenséget még ők sem értik. Egy jó kis reggaetonnal indul ez a mai reggel. 3:48 előtt járunk 2 perccel. Nem azt mondom, hogy reggaeton lépésekben jött be Andi ide hozzánk, mert azért ez nem lenne igaz, de egyszerűen jól hangzik. Csak föltépte az ajtót, ez van egy nagyszerű híred. Van bizony. Egy spanyol nő 35 millió forintot kapott válláskor 27 év házi munkáért. Egyébként ez 116 ezer forintos havi bérnek felel meg. És hát tulajdonképpen először 120 ezer eurót ítélt meg a bíró,
de aztán fellebbeztek, és akkor így lett végül is 32 000 euró, majd aztán végül megint fellebbeztek, és akkor utána lett végül is az tulajdonképpen nagyobb összeg egy kicsivel, mert ugye volt itt egy ilyen kompenzációs megállapítás is. Mert hogy egyébként mind a ketten egyetértettek abban, hogy a férfinak fizetnie kell, csak hát ugye az összegben nem nagyon tudtak így megállapodni, és akkor ezért fellebbeztek tulajdonképpen. És ez a jogcím, hogy a házi munka, ez így hogy jött ki? Azért, mert hogy ugye 96-ban házasodtak össze, és ugye a nő nem dolgozott, hanem ugye csak házi munkát végzett, meg nevelte a gyereket, és akkor tulajdonképpen, amikor ők elváltak, akkor a nő 58 éves volt már. Ami hát azért egy elég nagy sok élmény, hogy akkor így 50, nem tudom, vagy 50 év után, nem, hány éve, hát így 30 év után kb. Kellett volna neki így munkába állnia, és hát azért... Ó, de borzasztó világ ez. És akkor így kompenzálva nehéz, lett. Nehéz, és akkor igen, így lett kompenzálva az ő munkája tulajdonképpen. Abszolút emancipálva lett ez a dolog, nem? Hát most túlerőbe vagyunk, úgyhogy vigyázz, mi? Mert ez a láthatatlan munka, ez igenis most nagy figyelmet szokott mostanában kapni. De láthatatlan munka, de úgy ez, hívják, ez igen. Alapvetően miért láthatatlan munka, hogyha ő neki nem kellett addig dolgoznia? De otthon. Ez is egy, tehát hogy most akkor gondolj bele abba, hogy neveled a gyereket, ami egy napi 24 órás meló, de szerintem ezt Réka nagyon jól tudja a két gyerekkel mindenképpen. Igen, és egy foglalkozás, és, ugye gyereknevelő vagy. Igen, és akkor utána még közben takarítanod kell, rendben tartani a háztartást, főzni, mosni, stb. Szóval azért ez elég megterhelő. Tehát valószínűleg a férfiak ezt azért nem tudják átérezni, mert hogy nagyon sokan nem szállnak bele ebbe a munkába, sőt azt is nagyon sokszor hallottam már tőlük, hogy mert hogy a gyereknevelés az nem munka. Nyilvánvalóan munka, mert nyilvánvalóan pszichológus is vagy közben, tehát nem csak a gyereknevelőt, azt kifelejtetted a pszichológust, Réka. Látod? Igen, látod? Aztán, hogy hozzá kell járni, azért, hogy jól legyen. Igen, ezeket mind kifelejtettem. Nagyon sok ilyen dolog van, amit ugye otthon el kell végezni, hát kinek kell elvégezni, a kép otthon van, szerintem annak, nem? Tehát, hogy nálunk, én egy nagyon szerencsés helyzetben vagyok, hogy ha mondjuk a párom van többet otthon, akkor ő ezeket el tudja végezni. Na de nem minden, tényleg, ahogy Andi mondja, nem ez feltétlenül a jellemző hozzáállás, bár azt gondolom, hogy most már azért elég sokat változott abban az irányban a dolog, hogy azért a férfinek sem szégyen mondjuk elmosogatni, vagy elindítani a mosógépet. Ebben egyet tudunk érteni teljesen, tehát az nem okoz problémát szerintem, hogy elindíts egy mosógépet, vagy egy mosogatógépet. Valakinek vagy, az problémát okoz. Mit tudom, kezedbe vedd a porszívót, de ez akkor is olyan, nem tudom, furcsa nekem, hogy az alatt, az idő alatt, amíg ő otthon volt, akkor a bevételi oldal az akkor honnan volt meg? Vagy hát a férje dolgozott. Hát ez az. És hát akkor most még a férje még utófinanszírozza azt az időszakot? Na jó, de ő azért tudott dolgozni, mert a nő amúgy minden mást elintézett. Tehát, hogy igazából ez egy ilyen megegyezésen alapult szerintem, tehát, hogy itt is nem gondolnám, hogy annyira veszekedtek volna. Nyilván a férfi azért a 120 000 eurót, vagy nem tudom mennyi volt pontosan most így hirtelen, tehát, hogy azt úgy sokalta, de hogy gondolom azért ez egy közös megegyezés volt annó, hogy akkor én dolgozom, te meg otthon maradsz. Csak ugye most, hogyha 58 évesen válsz el, és hirtelen az van, hogy nem így tervezted, tehát, hogy azért nem tudom, 58 év után már elválni azért úgy jó, hát egy kicsit sok élmény lehetett. Meredek, igen. Nyilván, hogyha okosabb lett volna, akkor közben kitanult volna valami szakmát még mellette, főleg ennyi idő alatt már a gyerek is felnőtt, egyetemre ment, szóval, hogy igen, azért lehetett volna tenni ennek az ügynek az érdekében. Ugye, hogy az önmaga farkába harapok, így úgy tipikus esete? Jó, ezt nem tudjuk a sztorit, nem volt a megállapodás köztük, tehát, hogy ezeket azért így nem tudjuk. Az viszont ez egy hír, meg ez egy tény, hogy ezért a munkáért, így válás után mondjuk valahol már fizetnek. Tőlem, én nagyon meglepődtem, megkérdezte a bíró, amikor válás volt, hogy tartásdíjra tartok igényt. És kikerekedett a szemem, hogy milyen tartásdíjra. Tehát, hogy nem a gyerekek után, hanem, hogy én. Hogy mint feleségnek ilyen tartásdíjra. Én nem is tudtam, hogy van ilyen opció. Addig nem is gondolkodtam. Mert hogyha tudtam volna, akkor tartottál volna rá igényt. Akkor
gondolom a helyzetet. Nagyon jó, igen. Mennyit is számoljak. Kedves férfiak, valaki segítsen nekem ebben, hogy kimenekülhessek ebből a helyzetből. Van egy jó hírem. 11 perc múlva jönnek a hírek. Igen, az emancipáció. Igen. Hát ez egy vita téma a férfi és nő között, szerintem. Igen. Meg hát az, hogy mennyit ér a házi munka igazából, mert hogy ez a 116 ezer forint, nem tudom, kicsit kevésnek gondolom. Kérdezek, kicsit belekérdezek. Hát ha mersz, hogyha a férfi marad otthon, adott esetben a gyerekkel, mert most mondjuk azt mondjuk... Ilyen. Igen, van ilyen, igen. Pontosan, tehát hogyha hát a férfi marad otthon a gyerekkel, akkor a férfi, hogyha cseréli a villanykörtét, mosogat, közben megcsinálja a ház körüli munkákat, esetleg fest, vakol, akkor hogyha elválnak, akkor a férfi is esetleg ezt követelheti, hogy akkor... Hát normális esetben igen. Szerintem ugyanúgy működik. Is. Mm-hmm. Szerintem, hogyha ilyen van, hogy mit tudom én, a férfi fölépítette a házat mondjuk, és elválnak, akkor szerintem ezeket mind figyelembe szokták venni. Na hát ez meg a másik. A férfi de adott esetben a férfi felépíti a házat, vagy a férfi nézzünk egy reálisat, jó? A férfi felújít egy házat, mert neki van annyi tőkéje, hogy felújítson egy házat, amit megvásárolnak kicsit közösen. Kicsit úgy érzem, mintha így menne fel a pumpa. Pont ezt akartam mondani. Ugye? Hogy mondja ilyen nagy családnak. Most menekülnek kifelé a témából. Hogy izgul. Na igen, én szóval, nem nyomunk el, ja, mondhatod. Engem elnyomni? Na ne vicceljünk már. Szóval, hogy felújítja a házat az ő pénz az ő keresetéből adott esetben, igen. És aztán utána összeházasodnak, akkor a válás után ugyanúgy a ház értékéből is finanszíroznia kell a női oldalt, hogyha igaz. Hát várjál, ha a házasság előtt építi fel, akkor megint más a helyzet, mint hogy a házasság alatt. Tudod, hát van, igen. Ez a vagyoni közösség. Meg hát ezért kell házassági szerződést kötni egy, a ezért másik kell. Meg, hogy az a baj. Láttad azokat a sértődő arcokat, amik esetleg felbukkannak egy ilyen helyzetén. Úgy én vállalom a véleményemet, én ezt a házassági szerződést ezt nem tartom rossz dolognak. Na, tehát, hogyha most mondjuk én nekem van egy lakásom, azt beleviszem egy kapcsolatba, összeházasodunk, és akkor utána azt, amiért én dolgoztam meg, amit én fizettem, azt nehogy már elvegye a felét a másik. Tehát, hogy na, és de ez ugyanígy oda-vissza működik. Természetesen a férfinél is ez teljes mértékben igaz, és az a baj egyébként, hogy te nagyon szétválasztod ezt a dolgot, tehát mivel te nem tartod munkának a... Ne értsük, de a munkának de tartom. De ez jön le abból, amit mondasz, hogy ugye, ha ő dolgozik, meg ő keresi a pénzt, akkor mi jogon van ez és ez? Tehát, hogy ez jött le ebből. Értem. Ezen próbálok egy kicsit fényesíteni a helyzetemen, tehát, hogy nem arról van szó, hogy én nem tartom azt munkának, hogy egy nő otthon ezeket a feladatokat elvégzi, hanem nekem csak maga a szituáció furcsa, meg azt nem tudom elképzelni, hogyha ez fordított helyzetben van, hogy egy férfi van otthon, és ő látja el ezeket a feladatokat, akkor majd utána ő számon kér ennek kapcsán egy válási helyzetben. Hát végül is egyébként normális helyzetben így működne, mert ha a nő keres jobban, és ő megy vissza, és a férfi vállalja, hogy akkor ő otthon marad a gyerekkel és takarít, hát akkor végül is ugyanaz a helyzet. Na ez az, és viszont erre nem láttunk precedens. Hát erre nem, mert ez a kevesebb. Tehát, ez még új keletű. Igen. Tehát, kevesebben vállalják be férfiak szerintem, hogy otthon maradnak a gyerekkel. Hát meg még ez sincs kitaposva, hogy így nőként ezt mondjuk elismerjék. Most ez az úttörő. Hát ez, igen, most ebből a pasiból kitaposták. Na de most, hogyha ezt nézzük, akkor igazából összeírhatunk minden olyan tevékenységet, ami otthon a négy fal között történik. És akkor mindennek meg lehet az adott tarifája, nem? Ide tartozik mondjuk a szexis, tegyük fel. Igen. Tehát mondjuk, és akkor végén el lehet számolni, hogy mennyi volt, milyen volt, milyen hosszú igen. Volt. És akkor naplót vezetni, tudod. Az jó, mert azt legalább könnyen be lehet árazni, vannak bizonyos weboldalak, ahol ezt megtalálod állítólag, hogy mennyibe kerül. Na, tessék, tehát akkor lehet így, és akkor, mert ki tudja, hogy mi lesz a vége. Ugye, hát akkor legyen egy ilyen gondosan vezetett napló, hogy a könyvelés meglegyen. Igen, mi? Szépen néznek. Elképzelem a könyvelés
rendelőket, ahogy minden hónap végén kapnak egy Excel táblázatot, és abban részletesen le van írva. Igen, meg aztán a bíró arcát, amikor leteszed elé ezt a könyvelést. Megáll a nyerges vontató a bíróság előtt, ami rajta van a teljes könyvelés az elmúlt 30 évről, bíró úr, tessék átnyálazni, és utána a könyvelést is. 10 év után már lehet, nem lesz olyan hosszú az a könyvelés szerint. Hát figyelj, és rögtön statisztikákat lehetne ebből kiadni. Nem? Uh-huh. Hogy igen. A párkapcsolat hogyan működik. Ilyen a kölcsönös bizalomra épülő párkapcsolat. Ez a legjobb. Na, 6 perc múlva, 8 óra, és mindjárt jössz, Andi, úgyhogy visszaengedünk. Forráskafé Rékával és Imrével a Vidám ébredéshez. Jó reggelt, 8 óra, 4 perckor jelentkezünk újra, ez a harmadik óránk, és itt van velünk a vendégünk a holnapi naphoz kapcsolódóan, mert hogy május 11-én van a közlekedési kultúra napja. Hát, hogy ezt ünnepelhetjük-e, vagy inkább tartjuk, ez nem sokára ki fog derülni. Racsné Galambos Gréta rendőrőrnagy szóvívő van velünk a Komárom-Esztergom vármegyei rendőrfőkapitányságtól. Jó reggelt, szia! Jó reggelt kívánok, köszöntöm a hallgatókat! Van egyáltalán miről, mit ünnepelni, miről beszélni? Van kultúrája nálunk a közlekedésnek? Mindenképpen van miről beszélni, már csak azért is, hogyha felmerül ez a kérdés, hogy van-e közlekedési kultúra itt Magyarországon, vagy milyen a közlekedési kultúra, akkor azt gondolom, hogy ez egy joggal felvetődő kérdés, valószínűleg azért merül fel mindenkiben, mert tapasztalja nap mint nap, hogy azért vannak problémák az utakon, és a közlekedők gondolkodásmódjában sokszor, tehát mindenképpen fontos, hogy ezt a napot tartsuk, hogy a közlekedésről beszéljünk, és a közlekedési szabályok betartásának fontosságát hangsúlyozzuk. Ugye legyünk társak a közlekedésben, a közlekedésért, úton, vizen, sínen, levegőben, van egy ilyen jelmondata vagy almondata ennek a programnak. Hát itt akkor már alapvetően ott van a kérdés, hogy hogyan tudunk tényleg figyelemmel, türelemmel, empátiával fordulni egymás felé. Ezt annyira nem oktatják, pedig szerintem az oktatás része kéne, hogy legyen. Alapvetően a biztonságos közlekedésnek a tanítása, az oktatása egy nagyon fontos kérdéskör, és fontos az, hogy a lehető legkisebb korban ezt elkezdjük. Tehát nem elég az, hogyha valaki jogosítványt akar szerezni, beül az autós iskolába, és ott megtanulja a kreszt meg az elsősegély nyújtás alapjait, ez már késő. Tehát óvodás korban már el kell kezdeni természetesen az óvodás gyerekeknek megfelelő kommunikációval ezt a tudatos közlekedésre és biztonságos közlekedésre nevelést, de természetesen a családnak ebben meghatározó szerepe van, tehát hiába megyünk ki mi, mint rendőrség például egy ovis programmal, vagy egy kerékpáros iskolakupa rendezésével, hiába vagyunk jelen az oktatási intézményekben, hogyha a gyerekek azt látják a szülőktől, hogy ők ingerültek a közlekedés közben, nem figyelnek oda másokra, vagy mindig csak arra figyelnek, hogy ők minél előbb a céljukhoz jussanak, nem kötik be az övet, nem tartják be az alapvető szabályokat, akkor ők ezt a mintát fogják lekövetni majd a későbbiekben. Szerintem is ezek a kézrázások, meg hangoskodások, meg stb. Igen. Szerintem ez nagyon-nagyon tovább megy, és hát ugye ezt látja. Vannak ilyen helyes jelenetek nálunk is, amikor a gyerek szól, hogy anya, ez csúnya szó volt, vagy ilyesmi. Tehát, hogy azért a gyerek is tud nevelni, az agresszív sofőr, aki kivágtat az útra, és mindenkit legyalul róla. Ezt azért nem mondanám. De jó, mondjuk a márkajelzés alapján akár lehetnél ilyen is. Na, kezdette is. Jó, köszönöm szépen. Na jó, térjük vissza erre a közlekedési kultúra napjára, aminek kapcsán Tatán tegnap volt egy megmozdulás is, egy flashmobot tartott a rendőrség. Ez hogy sikerült, meg mi volt ez, egy táncos ilyen flashmob? Igen, így van. Diákok, általános iskolás és középiskolás diákok táncoltak. Meg volt előre adva az a szám, amire a táncot betanulták, és maga a koreográfia is. És egyébként nagyon örültünk neki, nem tudtuk biztosan a kezdés előtt, hogy hány gyerek is lesz ott pontosan, és nagyon nagy örömmel tapasztaltuk, hogy tele volt az országgyűlés tér, tehát nagyon sokan eljöttek. És fogunk is majd egyébként a Facebook oldalunkra képeket kitenni erről az eseményről, abból is fog látni,
látszódni, hogy nagyon vidáman, jókedvűen, jó hangulatban telt ez a nap, és hát ennek a villámcsődületnek is az volt a célja, hogy a biztonságos közlekedésre felhívjuk a figyelmet. Nem volt véletlen egyébként a helyszínválasztásunk sem, hiszen aki ismerős Tatán, azt tudja, hogy a Vaszari iskola előtti négysávos út az rendkívül forgalmas, van ott egy kijelölt gyalogos átkelőhely is egyébként, ahol nemrég létesült egy okos zebra, tehát ez is a biztonságos közlekedést szolgálja, és hát nagyon sok gyerek jár már egyedül, főleg a felsős korosztályban iskolába, tehát az ő figyelmüket is nagyon fontos felhívni gyalogosként a biztonságos közlekedésre és a zebrán történő áthaladásra, illetve hát az autósok figyelmét is, hogy figyeljenek a gyalogosokra. Biztonságos közlekedés, így hogy ezt említettük, és szóba jött a gyalogátkelő. Nem is olyan régen beszélgettünk Rékával itt a reggelben arról, hogy a kerékpárosok, illetve az elektromos rolleresek egy elég erőteljesen szürke zónának ítélik meg például a gyalogátkelőt. Most akkor mi a helyzet ezzel kapcsolatban? A kerékpárosnak le kell-e szállnia a gyalogátkelőnél a kerékpárról és áttolnia, illetve az elektromos roller most a közlekedési szabályozás szempontjából hova tartozik? Kezdeném akkor a kerékpárossal, mert ez egy kicsit egyszerűbb és jobban körülhatárolható kérdés. A válasz itt eléggé egyértelmű, a kerékpárosnak le kell szállnia a kijelölt gyalogos átkelőhely előtt, és át kell tolnia a kerékpárját. Az ő elsőbsége csak ekkor biztosított. Tehát szabálytalan, hogyha ő átteker a kijelölt gyalogos átkelőhelyen. Viszont akkor itt a kérdésem, hogyha zöld lámpája van a gyalogosnak, piros az autósnak, motorosnak, akkor is le kell szállnia a bicajról, és akkor is kénytelen áttolni gyalog a bicajt? Igen, minden esetben. Tehát itt nincsen különbség a tekintetben, hogy ez egy jelzőlámpával ellátott gyalogos átkelőhely, vagy lámpa nélküli. Itt, hogyha zebrára rálép a kerékpáros, akkor minden esetben neki le kell szállni, és át kell tolni. És a túloldalon lehet visszaszállni. Gyalog átkelő. Kijelölt gyalog átkelő. Jó, bevallom, én szabályt szektem. Na, akkor te is kapsz majd mindjárt egy csekket. Jó, de ha gyerekekkel megyek, akkor én is így csinálom, csak hát ugye? Igen. Nagyon sokan egyébként tapasztaljuk nap mint nap, hogy hiába a KRESZ egyértelműen fogalmaz, és a szabályozás egyértelmű, és mi is hiába hívjuk fel a figyelmet a különböző kampányaink során erre, sőt a Vármegye területén több zebránál ki is vannak helyezve ezek a táblák, amik erre figyelmeztetnek, hogy hajtva tilos, tolva szabályos, tehát arra kevésbé lehet hivatkozni, hogy az emberek nem ismerik ezt a szabályt, én inkább úgy tapasztalom, és mi inkább úgy tapasztaljuk a mindennapi munkánk során, hogy egyszerűen figyelmen kívül hagyják ezt is, és sok más közlekedési szabályt is. Igen, mert azért némi rugalmasságot azt gondolom, hogy bele lehetne vinni a közlekedésbe, tehát tudom, hogy azt nem lehet szabályozni, nem lehet büntetni, tehát hogy nem szabad mégsem ilyen rugalmas dolgokat beleengedni, de hát ugye az életet azért máshogy éljük, mint hogy csak ilyen feketén-fehéren meg kockán. Így van, de azt azért látni kell, és ez egy örök téma szerintem a rendőrséggel kapcsolatban, hogy a közlekedési szabályok azok nem azért vannak, hogy az emberek életét megnehezítsük, hanem éppen az ő biztonságuk érdekében. És lehet, hogy sokszor ezek a szabályok kevésbé tűnnek logikusnak, vagy az emberek számára úgy tűnik, hogy ha ezeket betartják, akkor kevésbé gördülékenyen megy a közlekedés, de hogyha mindenkinek a saját egyéni benyomásaira bíznánk azt, hogy ő most mit tart fontosnak és minek nem, vagy mit nem, akkor még ennél is nagyobb káosz lenne az utakon, ami szerintem már így is eléggé nagy. Tehát mindenki, aki közlekedik, teljesen mindegy, hogy gyalogosan, kerékpárral, autóval érzékeli azt, hogy vannak azért gondok. Mi lehet az oka annak, hogy pont itt Magyarországon ennyire káoszos ez a helyzet? Mert mondjuk Németországban, hogyha csak egy nagyon egyszerű, szimpla példát nézünk, ott ugye nincsen sebességkorlátozás az autópályának meghatározott szakaszain például. Magyarországon meg teljesen az látszik, hogy mindenképpen szabályozni kell minden egyes apró szegletét a közlekedésnek. Ennyire nem tud kultúráltan közlekedni a magyar ember? Azt gondolom, ez egy nagyon nehéz kérdés. Az, hogy a közlekedési morál miért olyan, amilyen, illetve az embereknek a habitusa miért olyan, amilyen, ez lehet, hogy egy ilyen pszichológiai értekezés kellene, hogy legyen. De én úgy gondolom, hogy általánosságban az elmondható, hogy az emberek nincsenek tekintettel egymásra. Tehát mindenki a saját gondjával, problémájával foglalkozik, mindenkit csak az érdekel, hogy ő időben odaérjen, ahova kell. Nem indulunk el időben, kapkodunk, mindent az utolsó pillanatra hagyunk, és hogyha csak
magunkkal vagyunk elfoglalva, például egy ilyen stressz helyzetben, hogy oda kell érnünk valahova, akkor nem érdekel minket a másik közlekedő, nem érdekel, hogy hányas sebességkorlátozó tábla van kirakva, hanem csak is az számít, hogy én időben elérjem a célomat, tekintet nélkül bárkire vagy bármire. Visszakanyarodva a rollerekhez, mert ez nem lett végül is lezárva, hogy most velük mi a helyzet? Oké, biciklin megadtam magam, le kell szállni, áttolni, na de mi a helyzet a rollerrel? Rá is ugyanez vonatkozik? Igen, de mint mondtam, a kerékpárosoknál egy kicsit könnyebb dolog megválaszolni ezt a kérdést, az elektromos rollernél azért nehezebb, mert nincsen még jogszabályi keretek közé leszabályozva ez a kérdéskör. Amíg ez a szabályozás nem történik meg, addig a rolleresekre, az elektromos rolleresekre ugyanazok a szabályok vonatkoznak, mint a gyalogosokra, tehát kvázi őket gyalogosként kezeljük. Ugyanaz a helyzet a zebráknál, hogy nekik le kéne szállniuk a rollerről, de egyébként a kerékpárúton sem szabadna nekik közlekedni. De még egyszer mondom, amíg erre nincsen jogszabályi szabályozás, és nincsen jogszabályi keretek közé szorítva, addig mi is nehezen tudjuk kezelni ezt a kérdéskört, ami biztos, és amit tapasztalunk a napi közlekedés során, hogy sok esetben rendkívül balesetveszélyesen nagy sebességgel közlekednek, és rájuk is igaz az, amit az előbb elmondtam, hogy nem feltétlenül figyelnek oda a közlekedés többi résztvevője. És védőruházat például még úgy sincs rajtuk, mint a kerékpárosokon, pedig aztán tempóban tudnak legalább akkora sebességgel közlekedni, mint egy segéd motorkerékpár. Ez lesz a jövő vajon, hogy a segédmotorkerékpárhoz fog nagyjából tendálni? Mit láttok? Vagy mi jóslásunkba bocsátkozhatunk ennek kapcsán? Azt semmiképpen nem szeretnék, amíg nincsenek konkrétumok. Én inkább azt mondom, hogy szerencsés lenne mindenféleképpen. Tehát ahogy a motorkerékpároknál megvannak azok a kötelező védőfelszerelések, mint a bukósisak, amit ugye használni kell, a kerékpárnál ugyanez nincsen meg, de ajánljuk azt, hogy például egy sisak legyen a kerékpároson. És ugyanez a helyzet a segédmotorkerékpárral, illetve a rollerrel közlekedőkkel, hogy ők azért olyan sebességgel haladnak, hogy ha elesnek, ha ütköznek egy másik járművel, akkor őket semmi nem védi. Tehát a gépkocsi vezetőkkel ellentétben, ahol azért ott van körülöttünk az autó, ami valamennyire véd, a rollereseknél, kerékpárosoknál, motorosoknál semmi ilyen nincsen. Tehát egy ütközéskor az ő testük közvetlenül érintkezik a másik járművel, az aszfalttal, tehát sokkal súlyosabb sérülések keletkezhetnek. Igen, de a motornál sincs előírás, csak a bukósisakra, tehát a különböző protektorokra nincsen előírás, nem, hogy az kötelező lenne. Tehát azt mindenki a saját maga belátása szerint. Az oktatásnál azért ott van, az oktatásnál föl kell rakni a protektorokat, és megfelelő cipőben, megfelelő térdvédővel, könnyékvédővel kell oda menni az oktatásra. Nyilván utána mindenki saját maga eldönti, hogy mennyire közlekedik biztonságosan, vagy ezeket mennyire húzza föl, de azért azt látom, hogy akik motoroznak aktívan, és sokat közlekednek, ők azért odafigyelnek arra, hogy legyen rajtuk megfelelő protektorozottság. Igen, ezt én is látom. Még mondjuk a segédmotoroknál viszont pont ebből a szempontból is kevesebbet látok, holott 50-60-nál ők is ugyanakkorát esnek, mint egy olyan ember, aki közlekedik egy 600-as vagy egy 1200-as motorkerékpárral. Így van, és ezt lenne például nagyon jó elérni itt hazánkban, hogy nem mindig csak azért csináljunk dolgokat, mert kötelező, hanem hogyha például valaki elkezd motorozni, akkor érezze annak a súlyát, hogy ő a saját testi épsége érdekében, lehet, hogy nem kötelező az a protektor, de hogyha csak elcsúszik a motorral, nem is kell egy másik járművel ütköznie, akkor milyen sérüléseket szenved, hogyha nincsen rajta védőfelszerelés, és milyeneket, hogyha van. Tehát jó lenne, hogyha az embereknél kialakulna egy ilyen belső igény, belső késztetés arra, hogy a szabályokat se csak azért tartsam be, mert megbüntet a rendőr, és például a láthatósági mellényt se azért vegyem fel kerékpárosként, mondjuk lakott területen belül, mert most ez kötelező, egyébként ugye lakott területen kívül kötelező, tehát városon belül nem feltétlenül kellene, de legyen egy ilyen belső igénye a kerékpárosoknak, hogyha én tudom azt, hogy már a munkaidőm végeztével én sötétedésbe fogok hazamenni, akkor igenis városon belül is vegyem fel azt a láthatósági mellényt a saját biztonságom érdekében. Baleseti okok mögött mik szoktak jönni így első helyeken? A gyorshajtás, ez abszolút vezető baleseti jog, a kanyarodási szabályoknak a megsértése, illetve az elsőbségi jognak a megsértése. Hát ezek ellen mondjuk mind-mind lehetne tenni. Ugye itt is a figyelem az, ami akkor kiemelhető.
Én most fogok tenni éppen ez ellen, ígérem, befizetem a csekket a gyorshajtásom után. Igen, hát azért ezek előfordulhatnak, bár nem lenne szabad, hogy előforduljanak. Viszont most van a gyalogosok éve, ugye? És akkor ehhez köthető a lépésről lépésre kampány is, amit a Vármegyében azért ott van, különböző programokkal. Ma is lesz valami ehhez kapcsolódóan? Igen, az egész hét ugye a közlekedési kultúra napja alkalmából is ez a hét egy kiemelten fontos a mi tevékenységünk során, de a lépésről lépésre kampányunk keretén belül, amit az idei évben hirdettünk meg, ezzel összefüggően is lesz ma 10 órakor a Vármegyei Könyvtárban egy rendezvényünk. A Tatabányai Fúvós Zenekar az 50. születésnapját ünnepli, és ezen alkalomból több rendezvényt szerveznek, és az együttműködésüket kértük ebben a kampányban, ami úgy valósult meg, hogy különböző balesetmegelőzési kisfilmeket forgattunk a Fúvós Zenekar közreműködésével, és ezeket a kisfilmeket fogjuk ma a könyvtárban 10 órától bemutatni, úgyhogy minden érdeklődőt szeretettel várunk. Nagyon jó, és akkor más programok is várhatóak? Még így a közlekedési kultúra napjához köthetően, vagy akár a gyalogosok évéhez kapcsolódóan, tehát mondjuk jövő hónapban is lesz várhatóan valami? Több programmal készülünk még, egy picit most visszacsatolnék még erre a hétre, mert ezen a héten is több olyan programunk volt, ami a közlekedési kultúra napjához, illetve a lépésről lépésre kampányhoz kapcsolódott. Veszprém vármegyéből érkezett hozzánk egy baleset helyszínelő kollégánk, aki már többedik alkalommal jár itt a Vármegyében, és ő egy olyan előadást tart fiatal korosztálynak elsősorban, de most egyébként a nyugdíjasokat is megszólította, hogy a saját tapasztalatai alapján állított össze egy anyagot az ő általa helyszínelt baleseteknek a tapasztalataiból. Ezek mind halálos kimenetelű balesetek. Egy másodpercen múlik az élet, ez az ő előadásának a címe, és éppen ezt mutatja be, hogy egy rossz döntés, egy rossz mozdulat, egy telefon nyomkodás, egy pohársör legurítása például, mielőtt volán mögé ülünk, milyen következményekkel jár. Ez egyébként egy nagyon sokkoló előadás, de nagyon hatásos is, tehát úgy gondolom, hogy aki ezt meghallgatja, kétszer is átgondolja utána, hogy hogyan és milyen körülmények között szeg közlekedési szabály, tehát ez volt egy ilyen kiemelt programunk a héten, illetve még szombaton lesz két gyalogló túra Tatabányán és Tatán, ami szintén a gyalogos közlekedésre, a biztonságos közlekedésre hívja fel a figyelmet, illetve mivel a gyaloglás, illetve a gyalogos közlekedés az jobban esik mindenkinek a jó időben, tavasszal és nyáron, illetve a kora őszi időszakban. Hiába évvégéig tart ez a lépésről lépésre kampányunk, a legtöbb programunk az a tavaszi és az őszi időszakhoz köthető. Több programmal is készülünk még. Az, hogy konkrétan mik ezek, és mik és hol lesznek, azt majd egy későbbi időpontban szeretném elmondani, de ez a mai és a holnapi program, ez mind a kettő a gyalogos közlekedésre irányítja a figyelmet. Viszont ott van egy nagyon csodálatosan működő Facebook oldala, Komárom-Esztergom Vármegyei Rendőrség oldala, ahol napra kész, sőt óra kész, sok esetben információ megtalálható, úgyhogy ezt akkor ajánlhatjuk, ugye? És akkor a programokról itt lehet tájékozódni. Így van, hogyha követik a Facebook oldalunkat, akkor mindig elő is beharangozzuk ezeket az eseményeket, tehát lehet tudni, hogy mikor milyen programmal készülünk, hova várjuk a lakosságot, illetve utólag is mindig beszámolunk róla, hogy hogyan sikerültek ezek a programok. Hát akkor balesetmentes napokat kívánunk a rendőrség minden egyes résztvevőjének, na meg a közlekedés résztvevőinek is. Racsné Galambos Grétával beszélgettünk, a Komárom-Esztergom Vármegyei Rendőrfőkapitányság rendőrőrnagy szóvivőjével. Forrás Café! A Duna is tőlünk csobog vidámabban Esztergomnál. 8:30 van egészen pontosan, és újra visszatértünk, és ha már a közlekedési kultúra napját hirtattuk, ami majd ugye holnap esedékes, de azt gondolom, hogy ez is egy ilyen mindennapi ünnep lehetne, nem? Hiszen ha minden nap közlekedünk, akkor minden nap lehetne az a közlekedési kultúra napjához köthetően tenni. Ránéztem az élőtérképre, nincs olyan fontosabb esemény, amiről így be lehetne számolni, szerencsére, azt azért hozzáteszem. A szokott lezárások viszont ugye vannak, de balesetről szerencsére nem kaptunk hírt. Na, ez akkor egy sikeres nap.
azzal indul, sikerrel egyelőre indul. Egyelőre úgy tűnik, igen. De hát ezek az útterelések, meg lezárások, sávelterelések, ezek azért kátyúk. Ugye kátyúk jellemzően ott vannak, igen. Viszont van ahol, van olyan ország, ahol nincsenek ilyen útterelések, akkor, hogyha mondjuk kátyúzni kellene. Igen? Van ilyen ország? Hova kell menjünk? Képzeld el, van, mert hogy Svájcban nagyon jól működik ez az újraaszfaltozás, méghozzá úgy, hogy nem szükséges sávlezárást tenni, hanem az autók ugyanúgy két sávon haladhatnak. Wow, és ezt hogy oldják meg, hogy közben egyébként dolgoznának egy adott sávban? Képzeld el, hogy csinálnak egy felüljárót. Komolyan? Képzeld el. Mik vannak? Nagyon durva, de hogy hát nagyon nagy előkészületekkel jár, hogyha most így belegondolsz, akkor ez természetes, de hogy képesek csinálni egy konkrét felüljárót, ahol tud menni a forgalom, miközben alul meg tudnak dolgozni. Itthon meg egy normális kátyút nem tudnak betömni, úgyhogy az két hét múlva ne legyen újra ott, vagy ne legyen még az adott esetben nagyobb is, mint előzőleg volt. Hát igen, de mondjuk ennek azért biztos jó nagy költségvonzata van. Oké, nyilván mindennek költségvonzata van, amit normálisan meg akarnak csinálni, de hát hogyha összehasonlítanánk, ki tudja, hogy mekkora lesz a különbség abban, hogy ott azt normálisan megcsinálják, és utána 30 évig nem lesz probléma vele, vagy itthon megcsinálják egymás után négyszer ugyanazt. Az úthálózatok minőségét, hogyha így osztályoznánk, akkor a felmérések szerint Svájc a globális élvonalba tartozik egyébként, csak olyan helyek előzik meg általában, mint Szingapúr, Hollandia, vagy esetleg az Egyesült Arab Emírségek. Úgyhogy ők eléggé jó helyen állnak, és így tudják, hogy hogyan kell szépen javítgatni úgy, hogy azt a közlekedés ne nagyon bosszulja meg. Hát át lehetne venni egy pár dolgot, akkor nagyon úgy tűnt. Igen, viszont van azért egy csomó dolog, amit nem vennék át a svájciaktól, például azt tudtad. A bicskát? De a bicskát az például igen, az egy tök jó találmány, de amit nem vennék át, azt tudtad például, hogy például Zürichben, mondtam már azt a szót ma, hogy például? Igen, szóval, hogy Zürichben, most is. Zürichben este 10 óra után nem lehet lehúzni a WC-t, mert olyan csendrendelet van, hogy ha te ott zajongsz, akkor a szomszéd akár föl is jelenthet, és ebből komoly büntetéseket kaphatsz. Wow. Sőt, egy nagyon jó barátom megy ki Zürichbe dolgozni, nagyságrendileg egy évre, és szeretné magával vinni a kutyát is, és az is megvan szabva, hogy a kutyának a test súlyához és a test méretéhez viszonyítva mekkora területet kell minimálisan biztosítani az adott házban, vagy az adott lakásban, hogy ő ott jól érezze, komfortosan érezze magát. Ez viszont tök jó, szerintem. A csendrendelet azért egy kicsit húzós, hogyha még a WC lehúzásra is vonatkozik, de az, hogy a kutyának megnézzük, hogy mekkora az szüksége van az életterének, ez szerintem egy nagyon jó dolog. Mert hogy hát én nem tartom azt jó ötletnek, hogy egy nagy testű kutyát nem kertes házban, hanem egy lakásban tartanak. Persze. Tehát az már inkább állatkínzás szerintem az én olvasatomban. Hát alapvetően szerintem minden egyes állatnak kell a megfelelő mozgásteret biztosítani, legyen ez kutya, vagy legyen az macska. Tehát, ja. Igen, meg ez is egy ilyen tév gondolat szokott lenni általában, hogy azért, mert van kert, akkor már így ki van pipálva a kutyának a mozgása, de közben meg nem, tehát attól még el lehet menni vele sétálni, vagy akár futni is, tehát hogy vannak olyan fajtájú kutyák, akiknek igencsak magas ugye a mozgás igényük, és akkor ők nem fognak abba kifáradni, meg jól érezni magukat, mert csupán van kert, és akkor ott lehet némileg szaladgálni. Hát alapvetően abban nem fognak kifáradni, viszont ahhoz, hogy te a kutyádat kividd az utcára, és mondjuk fuss vele, vagy elvidd kirándulni, vagy elvidd sétálni, ahhoz viszont az szintén a te felelősséged, hogy megfelelő mértékben megtanítsd a kutyát arra, hogyha kint vagytok az utcán, akkor nehogy megharapjon valakit. Hát meg hogyha, óráz, tehát, nem? Alapvetően. Ja, hát alapvetően, igen. Igen, alapvetően. Ja, hogy nem így szoktál találkozni vele? Hát sok esetben nem. Vagy például az is fontos lenne szerintem, hogyha hozzászoktatod a kutyádat, hogy te őt kiviszed, akkor azt is tanítsd meg neki, hogy amikor nem veled van kint, akkor azért ő ne gondolja úgy, hogy majd én akkor megoldom magam, szevasztok, elmentem, majd jövök hónap után. Szóval, hogy igen, mindennek vannak árnyalatai, amikre fontos odafigyelni. Értelemszerűen egyetértek abban, hogy ha olyan mozgásigényű kutyád van, ami mondjuk egy munkakutya, akkor fáraz le szellemileg is, ne csak fizikálisan fáradjon el, tehát menjetek, kiránduljatok, legyetek kinn a szabadba a kutyával, csak mondjuk tartsuk be azokat a szabályokat itt is, amik adott esetben hasznosak lehetnek.
Már megint párhuzamot érzek a gyereknevelés és a kutyanevelés vagy kutyatartás között. Hát sajnál, még olyan párhuzamot is találhatsz vele, én láttam róla a képet, hogy szerencsétlen gyerekre rá van rakva a póráz. Na hát azzal ki lehet kergetni a világból. Tehát ez már volt egy párkapcsolatomban egy ilyen olyan helyzet, ami hát így az elválásunkhoz vezetett, mondhatom így. Ez volt a póráz? Igen, a póráz. A gyerek póráz. Hát én ezzel nem tudok azonosulni. Tehát, hogy ez szerintem nem. Értem a szükségességét, meg mindent, de hogy ez így már. Tehát, hogy igen, tehát, hogy valahogy máshogy oldjuk meg ezt. Meg tudom, volt olyan esemény, ugye egy híres énekes esetében, ahogy ugye ki vitte a kezét a felnőtt kezéből, és akkor így megjött a baj. Ugye junior volt itt az elszenvedő apuka, meg hát ugye az anyuka meg az egész is. Család. Igen, tehát hogy vannak ilyen esetek, igen, én ezt értem, de akkor is ez a pórázós, ez azért ne, egy kicsit jó, így hát sok egy kicsit nekem. Hardcore, igen. Te így elviselnéd, hogy nem, a gyerkőszödön póráz legyen? Tehát, hogy így... De mondjuk egyébként óvodákban, meg kisiskolásoknál, ott igen. Nem a pórázról beszélek, a ilyen jellegű ez képet a csoportos kutya futtatás lenne, nem? Igen, mert egyébként a filmekben van látod, hosszú, hogy... Van egy hosszú kötél, és minden gyereknek azt a kötelet kell fognia, és akkor úgy együtt lehet tartani a csapatot. Aha. Mert ugye a mostani szabályozások szerint már az sem feltétlenül jó, hogyha a gyerekek egymás kezét fogják, mert ugye milyen alapon. Jaj, ne. Most ebbe is bele tudnak kötni. Jó, na, hallottam már erre is példát, de szóval lényeg a lényeg, szerintem ez tök jól együtt tudja tartani a csoportot, meg azért az egy játékos dolog is, hogy jaj, de jó, van egy kis színes kötelünk, uh-huh. amit mi tudunk fogni. Az jó, elején, lehet. Végén ott az óvónéni tudja figyelni a gyerekeket, de ez a pórázasdi, ez szintén pszichológus segítségét kell utána kérni sokszor, hogy ezt valaki föl tudja dolgozni. Igen, mondjuk lehetne erről beszélgetni egy pszichológussal, hogy tényleg, hogy itt milyen pró és kontra vélemények vannak, mert hogy biztos vannak, és én megértem végülis a másik oldalt is, de hogy én nem fogom pórázra rakni a gyereket, az is biztos. Nyilván. Kutyám meg nincs, hát lehet, hogy nem véletlenül. És felüljárót, amit Svájcból hoztak? Ezen gondolkodom, ezen erősen gondolkodom. Fornálom felüljáró, svájci. Ezzel most felvágsz? Igen, igyekszem. Forráskafé! A szolgálatban is veletek! Hát, hogyha már ilyen kérés van felénk, hogy mondjunk valamit, akkor meg is szólalunk, say something. Te mit mondasz? Gyönyörű ez a mai nap, süt a nap hétágra, jó idő van, péntek van, mi másra is számíthatnánk, mint jó dolgokra. Igen, viszont van egy rendőri jelenlét az M1-esen, hogy melyik irányba, Győr felé, és az óvárosi kihajtó után történik ez a rendőri jelenlét, lehet, hogy trafipax, lehet, hogy csak ott állnak és nézik az utakat. Aztán, amit még látok, az pedig Tatabánya, és mindjárt, hogyha a rendszer is úgy szeretné, a Lapatári úton is van egy rendőri jelenlét, úgyhogy óvatosan az utakon. Szerencsére más ilyen fontosabb dolgot nem tudok mondani nektek, baleset sincs, remélem ez még így marad jó sokáig, mondjuk egészen éjfélig, aztán utána újraindul persze. Mármint, hogy akkor sem. akkor sem legyen semmilyen ilyen dolog az utakon. 0620 97 8 97 8 5-ös az SMS és Viber számunk egyébként, hogyha bármi infótok lenne, akkor örömmel vesszük. És a következő órában pedig Jaut fogjuk hívni, Mondd, ki akarsz lenni címmel kijött egy dal, ami a közlekedési kultúra napjára jött ki, ennek a kampánynak a 10. évfordulójára egészen pontosan, úgyhogy azt fogjuk majd tőle megkérdezni, hogy miért tartotta ezt ő annyira fontosnak, hogy így a kultúrát, közlekedésbe ő beleszóljon egy kicsit, vagy hát adjon némi támpontot így a dalával kapcsolatban. Úgyhogy nem sokára hívjuk Jaut, most ugye jön Andi a hírekkel, aztán pedig visszatérünk, úgyhogy maradjatok velünk, mert ez a kaffé, jó reggelt, szép reggelt nektek! Sziasztok! Akik a régiót közel hozzák egymáshoz, Ölvedi Réka és Borsodi Imre! Itt van Imi, meg itt vagyok én, Réka. Szia, Jaut! Hello, hello! Szia!
Sziasztok! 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 Hamarosan, azaz a holnapi napon itt lesz május 11-e, amikor is a közlekedési kultúra napját tartjuk Magyarországon. Ezzel kapcsolatban már volt is ugye vendégünk, beszélgettünk a közlekedési kultúráról, hogy most van vagy nincs, ez ugye elég jó kérdés. Na de, hogy felhívd a figyelmet mindenkinek, ezért egy dallal jöttél elő, Jau, ami azért elég szokatlan így a zenészektől, a zenei életből, hogy egy fontos eseményre azért fel szeretnék hívni a figyelmet. Honnan jött neked ez a dolog? Először is üdvözlök én is mindenkit, sok szeretettel. 2 évvel ezelőtt vettem részt először ennek a közlekedési kultúrának a kampányában, ahol ahelyett, hogy mondjuk egy ilyen felhívó videót raktam volna ki, hogy sziasztok, ez meg ez vagyok, és vigyázzatok az utakon, úgy döntöttem, hogy így a saját eszközeimmel élve inkább egy dal formájában hívom fel erre ennek a témának a fontosságára figyelmet, és hát meg is született egy ilyen, hát egy ilyen fél dalnak mondanám igazából, de ami már teljes mértékben ezt a témát boncolgatta, és egy ilyen konkrétan egy ilyen dal formájában, bár hangszerelésben, a cappella feldolgozásban került fel ez az oldalamra, de hogy így meg lett írva konkrétan erre egy dal. És nem gondoltam, hogy ennek lesz folytatása a későbbiekben, de akkor a Józsefnek annyira megtetszett ez a dal, ugye, aki az egész közlekedési kultúra napjának a megálmodója, és így a mai napig nagyon-nagyon hisz benne, hogy a 10. jubileumra, ami ugye idén van, megkért engem, hogy csináljam meg ezt a dalt teljes egészében, tehát teljes hosszában, és rendesen egy lejátszható, streamelhető, mindenféle médiumban sugározható verzióban, tehát hogy egy dal formájában. És így jött a lehetőség, ez 2 évvel ezelőtt indult, akkor idén mondták, hogy akkor hogy ez annyira jó sikerült akkor, ez annyira tetszett akkor, és annyira kifejező volt, hogy ez ennek idén most nagyon-nagyon örülnének. A dalnak a címe Mondd, ki akarsz lenni, ebből az következik, illetve hát a dal szövegéből is azért elég erőteljesen kihallatszik az, hogy nem csak hogy a közlekedési kultúra napjával kapcsolatban fontos ez a dal, hanem egy döntési helyzet elé tud állítani, hogy az egymással szemben fontos dolgokat, mint például a tisztelet, azt hogyan adjuk meg. Így van, így igaz. Itthon annyira magunkra vagyunk utalva a közlekedés szempontjából, tehát annyira individuális az egész mechanizmusa, mert mi magunk döntjük el, hogy milyen járművel, mikor, hova, hogyan szállunk fel, nincsen egy ilyen kiépített rendszer ide-haza, mint akár mondjuk Ázsiában, ahol ugye nyilván sokkal több ember van, és ott csak így működik mondjuk a közlekedés, ha csak teszem azt a tömegközlekedésről beszélünk. Így aztán tényleg ez már-már mondhatni egy ilyen emberi kérdés, tehát hogy ki hogyan áll hozzá a másikhoz, mert amint kilépünk otthonról, már egyszer csak egy olyan szituációba találjuk magunkat, ahol igenis ezek a kérdések döntenek arról, hogy amíg eljutok A-ból B-be, addig tulajdonképpen én hogy érzem magam, és hogy milyen hatással vagyok a körülöttem közlekedőkre, és ez tényleg bármilyen járművön igaz, még akkor is igaz, hogyha az ember gyalogosan sétál. Ezért nagyon jó szerintem, hogy van egy ilyen nap, amikor kifejezetten ennek a dolognak a kérdéseivel tudunk foglalkozni, és talán kihatással tud ezáltal lenni nyilván az év többi napjára is, hiszen minden nap mindenki részt vesz ebben az egész nagy körforgásban, és tulajdonképpen én hiszek abban, hogy csak akkor fogunk tudni hatékonyak lenni, úgymond a társadalom szempontjából, a társadalomban, a közlekedési kultúra szempontjából, hogyha jó példával szolgálunk a másik iránt. Tehát, hogy én nem várhatom el a másiktól azt, hogy még akár az elsőbségi dolgokon és túlmenőleg mindenképpen nagyon-nagyon kedves és előzékeny legyen velem, de én ezt meg tudom tenni fordított esetben, és ezáltal a következő autósnál már talán ezt vissza fogom tudni látni. Tehát, hogy én egy ilyen láncreakcióban hiszek inkább, mint sem az, hogy mindenkinek oda koppintanák az órára. Figyelj, ma van a közlekedési kultúra napja, úgyhogy nagyon figyelj az utakon. Nem, viselkedj úgy az utakon, mint ahogy te is elvárnád, hogy veled előzékenyek legyenek azon.
Viszont egy ilyen komoly nevelő témához hozzányúlni azért jár némi veszéllyel, nem? Hogy hogy fogadja a közönség, mennyire szájbarágosnak tartja, meg eleve. De mondjuk ez a nevelő szándék benne lehet egy zenész, egy művész életében, sőt, az a jó, amikor benne van, és tudja ugye formálni az ő művészete által a többieket. Teljes mértékben egyetértek. Én hasonló kérdésekre mindig olyan választ adok, hogy azok az emberek, akik dalírással és szövegírással is foglalkoznak, tehát alkotnak is, nem csak előadnak, azoknak felelősségük van. Tehát, hogy az egy felelősségvállalás, hogy én milyen szavakat, milyen gondolatokat írok le a papírra. És hogyha én egy témát úgy közelítek meg, hogy bármennyire is felhívom mondjuk a figyelmet a nehézségeire, de mégis a sorok végén ott van a pozitív kimenetel, ott van a lehetőség arra, hogy valami jobb helyen éljünk, vagy valamit tudjunk tenni azért, hogy ez egy jobb hely legyen, akkor szerintem nyert ügy van egy dalban, és ez a dal is pont erre szeretné felhívni a figyelmet, hogy igazából egyszerű kérdéseken múlik az, hogy mennyire tudunk együttműködőek lenni a hétköznapokban, azokban a pillanatokban és azokon a helyszíneken, ahol egyébként az évnek a legtöbb napját, vagy a legtöbb óráját töltjük konkrétan. Úgyhogy van egy ilyen kis szándék benne, természetesen azért igyekeztem nem túl tolakodóra, és nem túl szárazan szakmaira írni így a dalokat, és talán ez is az oka annak, hogy ennyire megtetszett nekik ez a dal, és hogy méltókép látják ezt így a kampány dalként így az egész program mellett. Te amúgy mennyit vezetsz, mennyire vagy nagyon gyakran az utakon? Nagyon sokat egyébként, tekintve, hogy most már nem is a belvárosban Pesten élek, hanem így Sziget-Szentmiklóson, tehát mellettem mindenképpen autóra volt szükségem már, meg amíg bent éltem viszont, akkor ott aztán mindenféle járművel. Nagyon sokat bringáztam, nagyon sokat mentem deszkával, vagy rollerrel, amit csak ugye a hónom alá vágok, és akkor fel tudok mondjuk szállni a tömegközlekedésre, tehát a tömegközlekedést is szinte teljesen kimaxoltam, és ezért éreztem azt, hogy egyébként megvan nekem is a véleményem, sok évet mentem bringával, és sok évet mentem autóval is, és tehát, hogy mindkét oldalról láttam olyan szituációkat, amik engem is kikezdtek azért, tehát, hogy én is csöppentem bele olyan helyzetbe, ahol jó lett volna egy kis előzékenység, illetve én is rá eszméltem bizonyos dolgokra, hogy nekem is hol kell meghúznom azt a határt, amikor még nagyon élek az elsőbségemmel, vagy amikor viszont érdemes tényleg odafigyelnem a másikra, és azért, hogy egy hatékonyabb közlekedésben tudjak én is haladni. Úgyhogy van nekem is némi tapasztalatom ilyen szempontból, és mindig az volt a vége, hogy ha tényleg odafigyelünk egymásra, vagy ezt az előzékeny szót, azt azért is mondom, mert szerintem ez talán a legkifejezőbb, mert ez néha még azt is felül írja, hogy kinek van mondjuk elsőbségi joga, de ez nem egy elvárható történet, hanem abszolút ez egy ilyen, inkább csak egy ilyen szívességnek mondanám, ami azért jól tud esni az embernek, de most jelenleg autóval közlekedek a legtöbbet, és azért így is látok nagyon sokszor nehézségeket, amik nem is a közlekedőkön múlik, hogy hogyan, milyen tempóban haladnak az utakon, hanem csak egyszerűen mondjuk útépítések, olyan problémák, és egyébként is Budapest sem ekkora mennyiségű járműre van berendezkedve, mint amennyivel most rendelkezik. Tehát, hogy mindenképpen szükségünk van az emberi szolidaritásra. Én azt tapasztalom, és te is ezt erősítetted meg, hogy aki több járművön utazik, vagy használ több járművet, akkor ők azért sokkal figyelmesebbek, elfogadóbbak tudnak lenni a másikhoz, nem? Tehát, hogyha te bicajt használsz, akkor azért, ha autóba ülsz is, tudsz úgy viselkedni, hogy azért a bicajos is elférjen már az úton. Abszolút, abszolút. Mivel láttam ilyet is, már láttam olyat is, volt, hogy rám nyitották az ajtót, kis oda se nézett a visszapillantóba, és akkor abban a pillanatban azt éreztem, hogy nyilván ő a hibás, abban a pillanatban ő is volt abszolút a hibás,
de lehettem volna én is körültekintőbb, és számolhattam volna azzal, hogy mi van akkor, ha nem néz vissza a visszapillantóba, én viszont meg jövök mellette a teljes nagy magabiztossága, hogy senki nem fogja rám nyitni az ajtót. Tehát hogy ez egy ilyen, igen, ez egy ilyen összetettebb kérdés, és már alapból utána megbocsátott gondolattal haladtam tovább, hogy nem akartam rá azért haragudni, mert figyelmetlen volt. Múlhatott volna rajta az egészségem is, tehát hogy akár még borulhattam is volna benne, de nem feltételeztem azt egy pillanatig se, ezt követően, hogy ez mondjuk egy szándékos volt. Abban a pillanat hevében nyilván, tehát hogy akkor nyilván, én sem vagyok egy szent, tehát hogy nem úgy nyilatkoztam sose erről, ezzel a témával kapcsolatban, hogy na én aztán a világ legszabályosabban közlekedő embere voltam mindig is, és soha nem történt semmilyen szabálysértés, vagy semmilyen. Egyébként nem történt semmilyen szabálysértés. Soha senkivel. De hogy igen, próbálunk a lehető leggyorsabban odaérni egyik pontból a másikba, és ezt próbáljuk a lehető legbiztonságosabban, és a lehető legszabályosabban tenni. Ez egy nagyon összetett téma egyébként, amiről most beszélgetünk, illetve amiről a dal született. Mennyire volt ez munkás számodra, vagy mennyire kellett nagyon sokszor újra írni a szöveget, újra gondolni a tartalmat, amit ebből bele szerettél volna csempészni? Mivel a 2 évvel ezelőtti kampányra írt dal már azért elég sokat mondó volt, ott a lényeges információ és ilyen képek, amiket magam elé képzeltem a dalírása közben, azokból elég sok szerepel már benne, tehát hogy már megadták teljesen az irányát is, és az ízét is, és a gondolatoknak a nívóját, hogy milyen szinten kezeljük ezt a témát, és már a második felét már nem volt olyan nehéz hozzáírni. De egyébként, hogy a kérdésedre teljes mértékben tudjak válaszolni, azt mondanám, hogy meglepően gyorsan gurultak ki ezek a gondolatok, és meglepően maga a megfogalmazás is meglepően gyorsan és könnyedén adta magát. Hogy minek köszönhető, ezen még nem gondolkodtam, de ami nagyon tetszett Józsefnek ebben a dalban, az a megfogalmazás, hogy tényleg olyan a magyar nyelvnek a szépségét is egyben használva, és metaforák és hasonló dolgokat használva lett megírva maga a dalszöveg, amitől igazából működik a dal, hiszen tényleg egy szakmailag egy ilyen szárazabb témáról beszélünk, tehát hogy maga azt, hogy én azt a szót, hogy kressz fogom használni egy dalban, azt sosem gondoltam volna. Szerintem kevesen. Igen, és ebben a dalban meg viszont, ha azt mondom, hogy a kressz érted van, ha érted, már mindjárt kapok egy olyan mondatot, egy olyan gondolatot, amire egy dalt is akár érdemes felépíteni, mert ennek van üzenete. Mert ha azt mondom, hogy kressz, akkor az emberek igazából így az egyik fülükön be a másikon kilátták ezt a szót, oké, jobb esetben tudják is, hogy mit jelent, de hogy egy dal formájában ezt csak így lehetett beleülteni, ha egy picikét van benne egy ilyen költőiség, vagy egy picikét ilyen megfoghatatlan, de mégis minden egyes mondatból értelmezhető téma, mint az, hogy mondjuk gondoljuk át, hogy ki akarunk lenni, hogy azok akarunk lenni, akik a hétköznapokban az utakra napot visznek, vagy mennydörgést, hogy megnehezítjük a közlekedést magunk és mások számára, vagy megkönnyítjük. Ez abszolút rajtunk múlik, és én hiszek az egyéni jótettben, hogy az élet azt vissza fogja adni. Ha nem is azon a napon, azon az úton, de egy másikon biztosan. Én rendszerint találkoztam egyébként ilyennel, hallottam már olyan is, hogy már egy picikét rugalmasabbak az emberek, egy kicsikét előzékenyebbek egymással így az utakon. Én most egy kicsikét kevesebbet járok mondjuk így a belvárosban. Nagyon élvezem, hogy már nem is kell olyan nagyon sokat, bármennyire is szeretek vezetni, mert azért ez is egy fontos dolog, hogy szeressünk is közlekedni, és ne úgy üljünk be az autóba, hogy már most teljesen herótom van, hogy akkor most ha hova megyek, akkor majd mi fog történni, és hogy milyen embereket találkozok, hanem én élvezem, én szeretem, és azért is, mert a figyelem és a fókuszom ott van, hogy bármelyik pillanatban szükség lehet arra, hogy én adjam meg valakinek azt a kedvességet, hogy előrébb engedem és segítem őt a közlekedésében, hogy aztán majd én is egy ilyenre
vagyis én is tudjak találkozni egy hasonló szituációval. Hát bízunk benne, hogy akik meghallgatják ezt a dalt, már pedig most meg fogjuk hallgatni közösen, ők akkor ilyen előzékenyebben fogják folytatni ezt a mai napot, és hát holnap is, meg hát minden nap legyen a közlekedési kultúra napja Magyarországon, meg hogyha elhagyjuk az országot, akkor is vigyük magunkkal ezt a jó közlekedési kultúrát. Akkor jön most a Mondd, ki akarsz lenni című dal Jautól. Köszönjük szépen, hogy itt voltál velünk. Én is köszönöm szépen, sziasztok! Szia. Na nekik aztán nincs ki a négy kerekük, akik az utitársaid lesznek ma reggel, a természet szerelmese Ölvedi Réka, és akit a benzingőz csapott meg, Borsodi Imre. Konkrétan három Jacko imitátort tudtam megszámolni ebben a stúdióban, mert hogy csatlakozott hozzánk Laura, és mi nagyon élveztük ezt a Jacko számot. Még! Sziasztok! Hello, micsoda lendület, Laura, azt a mindenit. Igen, elkapott a ritmus. Elkapott? Igen. Én igen. Megkeresem az óromat itt az bár, bár egészen eddig, úgy, most ez nagyon nagy hatással volt rám, jobb hatással, mint a kávé szerintem, mert eddig, hogyha megkérdeztetek volna, hogy hogy érzem magam, csak annyit mondtam volna, hogy péntek. Hát igen, örüljetek, ha még éltek, nem? Meg azt mondtad, hogy fázol, amit most így a napsütésben így melegíti a hátamat, nehezen tudok elképzelni, hogy fázik valaki megoldom, a mai napon. Megoldom. Tehát fáradt is vagy, péntek is vagy, és még fázol. Valószínűleg az első kettő miatt fázom, tehát ez ilyen okokozat és összekapcsolódnak. Na és hogy állsz a biciklizéssel? Nagyon régen bicikliztem, de szeretnék egy biciklit, remélem még nem felejtettem el. Mit? A biciklit, hogy szeretnél, vagy hogy biciklizni nem felejtettél el? Jó. Ez most eszébe jutott, hogy szeretne egy biciklit. Igen, igen. Hogy remélem nem felejtettem el, de azt mondják, hogy ezt nem lehet, úgyhogy... Igen, ezt akartam mondani, hogy erre azt szokták igen. mondani, hogy nem lehet, úgyhogy szerintem egy picit ráülsz, és akkor utána már megvan az egyensúly, utána megy, de hát neked táncosként megvan az egyensúlyérzék. Persze, meg kell tudja az egységet is. Vezetjük Katival, hogy egységben és egyensúlyban vagyok. Igen, igen, tehát péntek van. És a testépítők meg tudják, hogy egységben az erő. Na jó, mehetünk tovább a mai rossz szó viccem. Megvolt? Amúgy meg a mozgás napja is ma van, tehát... Így van. És akkor ezeket mind be tudtuk idehozni. Meg azt is behozzuk, amit Gábor írt nekünk, hogy ő is nagyon szeret biciklizni, meg az öreg tavat is ugye körbe tekerni, de hogy a hétvége a családoké, és ő ezt üdvözli, és biztosan talál a kerékpáros magának másik helyet hétköznap, mondjuk, hogyha nagyon szeretne bicajozni. Vagy hétköznap el lehet menni, és akkor megkerülni az öreg tavat, mert ugye hétvégén májustól szeptemberig nem lehet ez, sőt, októberig, mert szeptember 30-ig megtenni. Na, hát köszönjük szépen Gábor a visszajelzésedet. Köszi, Gábor. És hát egyet tudunk ezzel érteni, és most jön a hétvége, akkor ez most a családoké lesz? Ti pihentek, családoztok, Hawaii Dizsű napszemüveg? Hát a pihenés, az nem tudom, mennyire fogja leírni a hétvégét. Mi az a pihenés? Nem szeretek ilyenekkel élni. Hát nem, itt lesz esküvőzés most, meg ilyesmi mulatságok, úgyhogy ez a pihenésre legkevésbé sem van, de nagyon szeretem az ilyen esküvőket. De micsoda, jó esküvőn vendégnek lenni, az nem pihenés. Ez mulatozás. Nem. Hát jó, de aktív kikapcsolódás. Abba érted. Az akkor mozgalmas lesz ez a hétvége neked. Abszolút. Abszolút, de szuper. Hát mondhatnám, hogy szeretem az ilyeneket, bár néha aztán így érzem azt, hogy jó, most azért milyen jó lenne, hogyha egy napig csak otthon így leülnék a popsimra, és így nem mozdulnék sehová, aztán amikor ez megtörténik, akkor még nem bírom, úgyhogy én ezt vannak ilyen ellentmondások, hát igen, előbb-utóbb beérik. Már nem az, hogy a te popsidra ráülök, hanem hogy a sajátomra egy napig. Hát igen, osztozkodhatunk rajta, persze. Ezt hallják, beszéljük. Na hát én csak 6,5 éve tervezek ilyeneket, hogy leülök, pihenek, és így semmi sehol. De hát amióta gyerek van, ugye azóta ez egy álom maradt. Ez egy szép álomkép. Igen, nem baj. Na hát ilyen álomteli hétvégét kívánunk akkor mindenkinek. Meg neked, Laura, felmelegítő, koktélozós időszakod. Mert egy meleg koktél az annyira nem szokott jól lenni, de majd... De ha megiszod, és utána felmelegedsz, ja, hát, úgy már igen. Jó. Tehát egy ütős koktél fel tud melegíteni, nem? Igen, igen. Na, igen. Hát akkor egy ilyet. Szóval se róla. Egy ilyet remélem, hogy magadnak is keversz majd nem sokára. Mert hogy jön a koktél Árendás Laurával, mi pedig akkor elmegyünk hétvégére, és akkor hétfőn találkozunk, itt lesz velünk Ölvedi Réka és Borsodi Imi. Legyetek jók a struccok.
Nagyon szép hétvégét nektek, sziasztok! Forrás Café! Cibet maska nélkül is a legkülönlegesebb reggeli műsor.